Nagyon sok szeretettel köszöntöm a gépész hallgatókat, és hát Kocsányi tanár úrral megbeszéltük, hogy milyen kísérleteket fogunk bemutatni. A Műegyetem Fizika Intézetének nagy előadójában vagyunk, az operatőröm nem akárki, Kocsányi tanár úr személyesen. Remélem, hogy jól sikerült megmutatni, és akkor kezdjünk bele. Az elektrostatikai kísérleteket eddig úgy végeztük el, hogy minden kísérletben levegő volt a közeg. Most elindulunk abba az irányba két kísérlet erejéig. Megnézzük, hogy mi történik, hogyha az elektrostatikus térbe a vákum vagy a levegőhet, ami gyakorlatilag ugyanannak fogható föl, anyag is kerül. Itt van egy kondenzátor, egy síkkondenzátor. Ennek a síkkondenzátornak állítható a fegyverzeteinek a távolsága, és beállítunk egy távolságot, így, és akkor feltöltöm a kondenzátort. A kondenzátor feszültségét a hozzákapcsolt elektroszkóp fogja jelezni. Na, hát hogyha ezzel nem megy, akkor megy a másikkal. Majd kicsit nagyobb a páratartalom a kelleténél. Hát most igazából tényleg nem találok erre szavakat. Igen. Valami nagyon bizonytalan tör. Aha, ez így most teljesen jó. Látjuk, hogy még egy kicsit túl is töltöttem. Leveszünk egy kicsit a töltésből. Úgy is van, hogy ne feküdjön ki. Tehát gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy most kezemben van egy üveglap, amit frissen megtörlök, hogy ne legyen poros, és helyezzük a két fegyverzet közé. Ha behelyezem a két fegyverzet közé, szerintem nagyon szépen látszik, hogy a feszültség lecsökken valamennyit. Ha kihúzom, akkor pedig visszaáll. Megtehetjük ezt egy másik anyaggal is. Így. Azt hiszem, jól látszik az, hogy a feszültség jelentősen lecsökken. Ha kihúzzuk a dielektrikumot, akkor pedig visszaáll a feszültség. Természetesen a kísérletnél nagyon fontos az, tehát süssük ki még egyszer, nagyon fontos az, hogy a... Jó, tehát elektrom... No, tehát akkor a kísérletet még egyszer letesszük, lecsökken a feszültség, és gyakorlatilag, ha kihúzom, akkor visszaáll az eredeti értékre. Tulajdonképpen a kísérletnek a magyarázata abból áll, hogy az üvegnek, illetve a bakelitnek, általában a dielektrikumoknak a részecskéi vagy poláros vagy apoláros molekulák. Általában a poláros molekulákat szokták a kondenzátor építésénél használni, vagy szeretni. Ezek a poláros molekulák helyben maradva addig forognak, amíg a hossztengelyük az elektrostatikus erővonalakkal párhuzamos lesz. Ez azt jelenti, hogy itt ezen a térfogaton belül az összes dipólusnak a kondenzátor fegyverzeténél tudjuk, hogy merőleges a fegyverzetre, és párhuzamosak, mindegyik úgy áll be, és ennek eredményeken úgynevezett dipólus láncok alakulnak ki. A dipólus láncnak az egyik vége, az összesnek az egyik vége ezen a részen van, és legyen például pozitív töltésű, míg a másik vége negatív töltésű. Ez azt jelenti, hogy a kondenzátor fegyverzeteinél belül megjelenik egy ellenkező előli töltés, és ennek az ellenkező előli töltésnek az eredményeként le fog csökkenni a kondenzátornak a feszültsége. Nagyon fontos, hogy ebben a kísérletben a töltés az folyamatosan állandó, tehát most valahol áll. Ebben a kísérletben én fogom, betolom az üveglapot, megjelennek ezek a töltések a fegyverzetekkel szemben, aztán ha kihúzom, akkor pedig visszakerülnek, és azt hiszem nagyon jól látszik, hogy tulajdonképpen a kondenzátorokra azzal a hatással van a dielektrikum, hogy megnöveli a kapacitását. A kísérletünkben állandó volt a töltés nagysága a kondenzátor fegyverzetein. Ha a feszültség csökken, az azt jelenti, hogy a kondenzátor kapacitása megnövekedett. No, ez az egyik kísérlet, amit elektrostatikából szeretnék megmutatni, valamint
Lesz még egy másik kísérlet, ezt most szépen hozom ide. Ezt a kísérletet azért mutatom ilyen távol, mert a Van de Graaff generátornak igen nagy a feszültsége, és hát a legutóbbi egyik közvetítés alkalmával a kondenzátorunk, most a Van de Graaff generátor akkora feszültséget produkált, hogy kimaradt a közvetítés, tehát gyakorlatilag a kép összeomlott. Vagyis az elektrostatikus tér, ha kellően távol megyünk, akkor nem fogja zavarni a kamerát. No, tehát akkor a kísérleti eszközeinkről egy pár szót. Egy Van de Graaff generátor, próbáljuk ki, hogy működik, természetesen működik. Azt hiszem jól lehet látni, hogy meg talán hallani is, hogy a szikrázás, annak komoly fénye és hangja is van. Az a kísérletünknek a lényege, hogy abban az esetben, hogyha a kamera pont akkor készíti a képet, amikor a szikra születik, akkor a szikrából mit se fogunk látni. Tehát ha nem láttak szikrát, az nem azt jelenti, hogy nem volt szikra, hanem az, hogy a kamerának ez a része ez nem így működik. A kezemben egy úgynevezett leideni palackot tartok, egy fémedény, amelyet rá fogok tenni egy földelt lemezre, egy beleillő üvegből készített pohár, ez lesz a dielektrikumunk, és van még egy betét, és akkor tulajdonképpen egy kondenzátort készítettünk. Ezt a kondenzátort Van de Graaff generátorral fel fogom tölteni, és hogyha föltöltöttem Van de Graaff generátorral, azt onnan fogjuk látni, meg hallani, hogy szép nagy szikrák fognak csattogni. Ez azt jelenti, hogy a Van de Graaff generátor által biztosított elektromos tér akkora, hogy képes megkerülni az üveget, és egy szép nagy kisüléseket produkál. Most az üveg igen nagy erősségű térben van, és akkor megállítjuk a Van de Graaff generátort, egy ilyen szigetelt nyelű fogóval szétszedem ezt a leideni palackot, lekapcsoljuk a Van de Graaff generátorról, erre továbbiakban nem lesz szükség, kiveszem a belső részt is, tessék megnézni, hogy minden egyes része elektromosan földelt lemezen van. Most ki fogom sütni majd nem sokára az elektroszkópunkat, így, és ezek után az elektroszkópot kapcsoljuk össze a leideni palackkal. Szerintem nagyon szépen látszik, hogy a leideni palackunk valamilyen oknál fogva töltést mutat. Hát, hogyha töltést mutat, akkor ismételjünkten szedjük szét a leideni palackot, minden részét leteszem a földelt lapra, és ismételten összeszerelem. Ennek eredményeként, ha hozzáérintjük ide, akkor azt hiszem megint jól látszik, hogy elektromosan töltött állapotot mutat. Talán nem ok nélkül, még egyszer elvégezzük ezt a kísérletet, tehát az összes részét megint földelt lapra teszem, összeszerelem, és az összeszerelés után megint csak töltött állapotot mutat. Hát magyarázatra szolgál ez a kísérlet. Amikor az előző kísérletben a dipólus molekulákról beszéltem, ezek a dipólus molekulák, mint mondottam, rendeződnek, dipólus láncokat alkotnak, ezek a dipólus láncok követik az elektrostatikus erővonalaknak az útját, és ennek eredményeként a dipólusok között, tehát ezek a molekulák között egy olyan kölcsönhatás alakul, hogy az egyiknek a pozitív része a másiknak a negatív részéhez kerül közel, és ennek eredményeként ez a lánc, ez megmarad. Tehát a Coulomb-erő ott tartja, azt is lehet mondani, hogy fölpolarizáltuk ezt a dielektrikumot, és a polarizáció az hosszabb ideig fog tartani, míg megszűnik. Ha most például valaki fogná is az egyik ujját ide tenni a földelt lemezre, a másik ujjával pedig odaérne, komoly áramütést is kaphatna. Hát ugye, ha meggondoljuk, a feszültség az több mint 5000 volt,
a kisütődés után. Tulajdonképpen meg lehet mutatni ezt még egyszer, tehát hogy most már értjük az okát. Ez az üveg, ez polarizált lett az elektrostatikus tér hatására, ez a polarizáció megmarad, és ez a polarizáció ezeken a fémes felületeken töltéseket fog magához vonzani. Szerintem nagyon szépen látszik, hogy a töltése az nem nagyon csökken. Tehát az elektrostatikus térben, hogyha dielektrikumot teszünk, ezeket a kísérleteket megfigyeljük, akkor megértjük, hogy a dielektrikumnak mi a szerepe például két kondenzátor fegyverzete között. Ezzel tulajdonképpen elköszönünk az elektrostatikától, és továbbiakban az áramok mágneses terével fogunk foglalkozni. A 1800-as évben született meg az a zseniális találmány, ami Alessandro Voltának volt a felfedezése, a Volta-féle cellát megalkotta Volta. Ez azt jelentette, hogy két különböző fémet, ő cinket és rezet használt, kettő közé oda tett egy rongyot, és azt átitatta valamilyen hígabb savval, és a cinken és a rézen elektromos feszültség jelenik meg. Ennek eredményeként, amikor ezt a kísérletet elvégezte, egy olyan áramforráshoz jutott, amely áramforrásnak a feszültsége nem volt nagy, mindösszesen 1 voltnyi feszültség volt, viszont ez az áramforrás, ez nagyon nagy áramot tudott létrehozni, ahhoz képest, amit addig az áramforrások tudtak. Hát ugye addig csak elektrostatikus áramforrások voltak, és ezek az elektrostatikus áramforrások maximum 10-7-en áram, tartósan 10-7-en áramot tudtak létrehozni. Na most, hogyha ezt végig gondolja az ember, akkor az elektromos áram hatásainak vizsgálatára, hát ez nem nagyon volt alkalmas. Tudtak nagyobb áramot csinálni, de annak meg az volt a baja, hogy nagyon rövid ideig jött létre. Tehát például egy elektromos kisülésben az elektromos áramerősség nagysága nem csekély, viszont, hogyha megnézi valaki, hogy ez az elektromos áramnak az időtartama milyen rövid, akkor rögtön lehet látni, hogy ez hát nem is igazán jó. No, ennek eredményeként arra jöttek rá a fizikusok, hogyha Volta-féle cellát sorosan kapcsolják egymáshoz, ez azt jelenti, hogy ahány cellát kapcsolnak egymáshoz, annyi szorosára növekszik ez az 1 voltnyi feszültség. Nos, ennek eredményeként rövid időn belül akár több 10 ampernyi áramot is tudtak létrehozni. Ez a több 10 ampernyi áram az annyit tesz, hogy tessenek belegondolni, hogy 10-7-en áram után, amper áramerősség után, hát körülbelül mondom 100 voltnyi feszültséget, vagy 100 ampernyi feszültséget is, ha nagyon rákészültek, akkor el tudtak érni. Most annyit teszek, hogy megemlékezünk Hans Christian Ørstedről, aki egy dán tudós volt, Kopenhágai Egyetemen tanított. Ő volt az, aki elsőként az elektromos áramnak a mágneses hatását észrevette. Ez a mágneses hatás, ez tulajdonképpen azt jelentette, hogy az elektromos töltések, ugye az elektrostatikus térnek a forrásai, tulajdonképpen ha elkezdenek mozogni, akkor ez a mozgás mágneses teret hozott létre. Tudjuk, hogy időszámításunk előtt 600 évvel már a Milétoszi Thalesz észrevette, hogy magnéziából származó néhány kis ércdarabka kisebb vastárgyakat magához tudott húzni. Hát akkor értjük azt, hogy a mágneses jelenségek elnevezése ugye a magnéziának a nevéből származik, és hát innen jön a mágneses elnevezés. Annyit még érdemes tudni erről az egész történetről, hogy próbálták addig is, 1820-ig is kapcsolatba hozni az elektromos és a mágneses jelenségeket, de sehogy sem sikerült. Az volt a baj, hogy tulajdonképpen mind a mágnes, mind az elektromos töltés nyugalomban volt, és ilyen esetben nincs közöttük kölcsönhatás. Abban az esetben lesz majd kölcsönhatás, hogyha
az elektromos töltések elkezdenek mozogni. Az elektromos töltések mozgását ugye mi úgy fogjuk megcsinálni, hogy van nekünk egy tápegységünk, ezzel igen nagy áramerősséget tudunk létrehozni. Ennek az áramerősségnek, ez az áram ezen a vastag részdróton fog keresztül folyni, és a körülötte kialakuló mágneses tér az iránytűt el fogja fordítani. Ezt a jelenséget figyelte meg 1820-ban Hans Christian Ørsted. Ő tulajdonképpen semmi más nem akart egy óráján, mint hogy bemutatni azt, hogy az elektromos áramnak van hőhatása. Ő egy vékonyabb platinaszállal kísérletezett, és a rajta átfolyó áram hatására szerette volna megmutatni, hogy ez megmelegszik, és világítani is tud, hát hosszabb, rövidebb ideig. Amikor bekapcsolta a kísérletet, akkor azt vette észre, hogy az elektromos áram hatására egy az asztalon ott felejtett iránytű más irányba kezdte mutatni az északi irányt, úgy, ahogy a kísérletünkben most is látszik. Abban az esetben, ha kikapcsoljuk az áramot, akkor vissza fog állni az eredeti állapot, és hát tulajdonképpen ez volt az első olyan jelenség, amikor az elektromosság, az elektrostatikát és a mágnességtant össze tudták kapcsolni. Természetesen, ugye itt nekem egy kicsit most zavarba vagyok, mert ennek a vasnak, ennek az asztalnak a vas szerkezete föl van mágneseződve. Egyébként a tanteremben, hogyha nem vasasztalon kísérleteznék, akkor ebbe az irányba mutatna észak, de azt hiszem, hogy egy ravasz módszerrel meg fogjuk ezt a kísérletet úgy tenni, hogy visszaállítjuk a mágneses teret, és akkor tulajdonképpen azt is meg tudjuk mutatni, hogy az áram, amikor bekapcsolom, akkor szépen elfordítja az iránytűt, és minél nagyobb az elektromos áram hatása, annál nagyobb lesz az iránytű elfordulása. Fordítsuk meg az áramirányt, itt van egy áramirány kapcsoló, ebben az esetben azt hiszem nagyon jól látszik, éppen ellenkező irányba fog kitérülni a mágnesünk, pontosabban az iránytűnk. Azt is érdemes megnézni, hogyha a vezeték alól, a vezeték fölé teszem a mágnest, akkor éppen ellenkező irányra fog kitérülni. Tehát itt fölötte, ha elhelyezzük az iránytűt, akkor a kamera felé mutat a kék mutató, ha alá tesszük, akkor pedig én felém fog mutatni ez a kék mutató, és hát gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy az iránytű tulajdonképpen nem más, mint egy érzékeny stetoszkóp, aminek segítségével ez a hosszú egyenes vezető körül le tudjuk tapogatni az elektromos áram által létrehozott mágneses teret. Érdemes megjegyezni, hogy a nagyon sok esetben, ha megnéz az ember egy fizikakönyvet, akkor az áram bekapcsolása után pontosan merőleges lesz az iránytű, hát ez nem így van. Ez nem így van. Következőt kell tudni, hogy van a Föld mágneses tere, ami nem túl nagy, az 0,2 gauss szokott lenni itt Budapesten, a vízszintes komponense, és az áramnak a mágneses tere ehhez hozzáadódik. Tehát, hogyha észak-déli irányba helyezzük el a vezetéket, és az észak-déli irány folyó vezetékben folyatjuk az áramot, akkor a beállás szöge attól fog függni, hogy mekkora áramerősség folyik itt. Ennek az áramerősségnek meg tudjuk mondani, hogy milyen lesz a mágneses térerőssége, és ez éppen merőleges lesz a Föld mágneses terére, és ennek a kettőnek, az eredőinek az irányába fog beállni az iránytű. Tehát tulajdonképpen azt kell mondani, hogy az Ørsted kísérlet az egy forradalmian új kísérlet volt. Azért mondhatjuk, hogy forradalmian új kísérlet volt, mert tulajdonképpen észrevett valami újdonságot, és azt lehet mondani, hogyha valaki megnézi az 1820-as évek utáni kutatásokat, akkor mindenki ezt kutatgatta, és nézte, hogy tulajdonképpen az áramnak milyen hatásával foglalkozhatunk még. Amit érdemes megjegyezni, úgy is mondhatnánk mai nappal, hogy ez volt a mainstream abban az időben. A kísérletek között a következő kísérlet az már egy izgalmasabb dolog volt, és úgy is mondhatnánk, hogy egy tudományosabb igényű eszközzel fogunk kísérletezni. Ez az eszköz, ha megnézzük, akkor hát először is találunk benne egy vezetéket.
ez a vezeték ezen a részen egy nagyon hajlékony, könnyen elhajlani képes vezeték darabot tartalmaz. Ezen keresztül fogjuk átbocsájtani az áramot. Itt találunk egy rúdmágnest. A rúdmágnesnek a pólusaira pofákat szereltek. Később majd fogunk róla beszélni, hogy a ferromágneses anyagok, ha így helyezzük el, tehát ez egy állandó mágnes, ez két lágymágnes, a két lágymágneses anyag vasból készítették, tulajdonképpen a kettő között nagyjából homogén mágneses teret fogunk tudni készíteni, és az iránya éppen függőleges lesz. Azt is meg lehet nézni, hogyha majd bekapcsoljuk az áramot, erre a függőleges irányú mágneses térre egy merőleges irányú áramszakasz lesz, tehát ennek a vezetéknek ez a szakasza lesz az, ami számunkra izgalmas. Hogyha az ember bekapcsolja az áramot, akkor szerintem jól látszik, hogy oldalirányba kitér ez a vezeték, és hát mutatja, hogy elfordul ez a vezető keretnek a síkja. Ha megfordítjuk az áram irányát, akkor éppen ellenkező irányba fog kitérni. Hát mivel hogy a Kocsányi tanár mondta, hogy ezen a részen már túl vannak, akkor szeretném megmutatni azt, hogy három vektor lehet itt vagy definiálni, vagy észrevenni ebbe a kísérletben. A függőleges irányú mágneses teret, a vízszintes irányú áramot, és a kettő az kifeszített síkot, és erre a síkra lesz merőleges, ugye hát ez éppen függőleges, erre a síkra lesz merőleges, és vele jobbsodrású rendszert fog alkotni az az erő, ami ezt a vezetékdarabot így oldalirányba vagy jobbra, vagy balra kitéríti. Azt hiszem, ez teljesen egyértelmű. Tehát tulajdonképpen az előbb azt láttuk meg, hogy az áramnak van mágneses tere is elfordította az iránytűt, itt pedig a mágneses térben levő vezetéken kíváncsiak vagyunk, hogy milyen áram, tehát az áram és a mágneses tér következtében milyen erőhatás jön létre. Az a helyzet, hogy a következő kísérlet főszereplője egy vezető keret lesz. Ez a vezető keret, amikor elkészítették, anyagául vörös rezet választottak, tehát egy nagyon jó vezetőanyagot választottak. Ezt úgy csinálták meg, hogy függőleges tengely körül csapágyazták, és most a végeihez, ami ugye belül ilyen csúszógyűrűkkel keresztül kapja az áramellátását, a végeihez hozzá kapcsolom az áramforrást. Egyelőre az áramforrásunk ki van kapcsolva. Hát, hogy lássuk, hogy tényleg ki van kapcsolva, nem is dugom be a másik vezetéket. A főszereplő, a másik főszereplő pedig ez a rúdmágnes lesz. Ugye vörös részből készült drót, és megnézzük, hogy van-e kölcsönhatás a rúdmágnes és a vezeték között. Ha itt elhelyezem, bárhol mozgatom, kölcsönhatást nem látunk. Valamennyi kölcsönhatás van, erről is később beszélünk az anyagok mágneses tulajdonságai kapcsán, de ez ebben a kísérletben ez a kölcsönhatás nem fog látszani. Abban az esetben, hogyha bekapcsoljuk az áramot, bekapcsolom az áramot, és egy kicsit elfordítom a rúdmágnest, akkor a rúdmágnes tulajdonképpen forgásra kényszeríti, annélkül, hogy összeérnének ezt a vezető keretet. Szerintem ez nagyon szépen látszik. Így. Ha valaki kérdez, hogy milyen haszna van annak, hogy ezt a kísérletet megismerjük, azt tudjuk mondani, hogy nagyon egyszerű, a villanymotorok működésének elve, hogy van egy álló rész, meg van egy forgórész, mind a kettőnek mágneses hatása van, és ennek eredményeként így forgást tudunk kialakítani. Ugye az áramvezető keretnek majd fogjuk látni a mágneses tere éppen merőleges, és hogyha beteszünk egy rúdmágnest, amely éppen merőleges, akkor amíg nem folyik áram, addig semmilyen kölcsönhatás nincs. Amikor bekapcsoljuk az áramot, akkor sincs még kölcsön, illetve pontosabban még forgatónyomaték nem éled, de abban a pillanatban, hogyha a kettő mágneses tér között egy szög jelenik meg, abban a pillanatban forgásra tudjuk kényszeríteni. Na most megfordítom a mágnest, tudjuk, hogy el kéne fordulnia, ha most, de ugye a két vezeték párhuzamos, vagy a két mágneses tér párhuzamos egymásra, ha kitérítem, akkor viszont egy 180 fokos fordulat után fog nyugalomba kerülni. Vagyis meg tudtuk figyelni azt, hogy a
az elektromos áram, hogyha egy vezető keretben folyik, akkor ez egy elemi dipólusként, mágneses dipólusként viselkedik. Úgy viselkedik, hogy az egyik oldala az északi pólus, a másik oldala pedig déli pólus. Van itt nekem egy rúdmágnesem, és ezzel a rúdmágnessel el is tudjuk játszani ezt. Hát itt van az egyik rúdmágnes, ez lesz a vezetőkeret helyett, és hogyha ide fölé teszem ezt a rúdmágnest, akkor kettő között kölcsönhatás nincs, de az egyiket elfordítom, akkor a másik engedelmesen követi az elfordulását. Abban az esetben a szembe mágneses teret veszünk, akkor még szerintem jól látszik, hogy nem történik semmi. Ha kicsit kimozdítom, akkor az fog történni, hogy 180 fok után megint csak nyugalomba kerül, vagyis láttuk, hogy ez az állandó mágnes, tehát a két állandó mágnes hogyan viselkedik egymással, összehasonlítva a vezető kerettel megállapíthatjuk, hogy megegyezik, vagyis megtaláltuk azt a magyarázatot, hogy az áramvezető huroknak egy mágneses dipólus, egy mágneses dipólust fog készíteni. A következő kísérletben már mágnest nem is fogunk használni. Amit itt az asztalra letettem, az két darab nagyon könnyen elmozdulni képes, hát ilyen könnyedén fölfüggesztett dródarabot látunk, és ez a két darab dródarab, ez tulajdonképpen összesen négy vége van, és akkor ezeket a dródarabokat, hogyha áram fogja keresztül járni, megnézzük, hogy van a áramok közötti kölcsönhatás. Tehát tulajdonképpen megnézzük, akkor ezek a vezetékek ezen a részen, itt vízszintes részen párhuzamosak egymással, valamekkora távolság van közöttük, és tulajdonképpen meg tudjuk nézni, hogy áram hatására mit fognak csinálni. Így kapcsolom hozzá, bekapcsolom, és azt hiszem nagyon szépen látszik, hogy a bekapcsolás után, tehát kikapcsolom, akkor szabadon lengenek, bekapcsolom, akkor szerintem jól látható kölcsönhatás alakul közöttük. Többször is meg lehet ezt mutatni. A paralel áramok közötti vonzó kölcsönhatást láttuk meg. Ha most megcseréljük az egyik vezetékben az áramnak az irányát, akkor azt fogjuk tapasztalni, hogy ez a két vezeték taszítani fogja egymást. Megmutatom még egyszer. A taszítást egyébként nehezebb kimutatni, mert egyre távolabb kerülnek egymástól, egyre kisebb lesz a kölcsönhatás, de szerintem nagyon szépen látszik ennek ellenére. Így. Fölmerül mindenkiben a kérdés, és vizsgakérdésként elő szokott fordulni, hogy vajon mikor vonza, és mikor taszítja a két áram egymást. Lássunk erre egy példát. Hát a táblára fölrajzolom a két párhuzamos vezető szakaszt. Itt van az egyiknek a két, ez egyik a két végével, a másik a két végével. Ugye? Most ezek után kapcsoljuk össze őket úgy, hogy ezt a két végét összekapcsolom, és hogyha ide kötjük az áramforrásunkat, akkor megállapíthatjuk, ha például ebben ilyen irányban folyik az áram, akkor a másik vezetőben pedig ilyen irányban fog folyni az áram. Hát ez az egyik kapcsolási lehetőség. A másik kapcsolási lehetőség az pedig úgy néz ki, hogy fölrajzoljuk ugyanezt. Ebben az esetben úgy kapcsoljuk be, hogy ennek a végét a másiknak a kezdetéhez kapcsoljuk. Ebben az esetben, ha így folyik az áram, akkor a másikban ebbe az irányba fog folyni. A két különbség az, ugye ez az antiparallel áram, ez meg a paralel áram. Nos, a paralel áram lesz az, amelyik vonza egymást, tehát a kölcsönhatás ilyen irányú lesz, míg az antiparallel áramok taszítani fogják egymást. Így né. Amit általában, aki nem szokott rendesen figyelni, az mindig elfelejti, de ha mutatok egy kísérleti eszközt, akkor egész biztosan emlékezni fogunk arra, hogy a paralel áramok azok, amelyek vonzák egymást. Tessék megnézni az eszközt.
egy olyan rugót csináltak vörös részből, amely hát nagyon könnyedén képes elmozdulni, azt lehet mondani, hogy ez a rugó egy nagyon gyönge rugó. A gyönge rugónak az egyik végét egy fémből készített tartóra rögzítették, és ide kell hozzá kapcsolni az áramforrást. A másik pontja az áramforrásnak ide kapcsolható. Ha megnézi valaki, akkor azt lehet mutatni, hogy itt van egy kis pohárka, itt azt hiszem, ez szépen látszik, és ebbe a pohárkába ez a fémlemez beleér, egész le az aljáig. A kísérlethez, amit tulajdonképpen azt lehet mondani, hogy hát az Európai Uniós csatlakozás az végképp megengedte, nem engedi meg, hogy bemutassuk, azt kell tudni róla, hogy ide egy jó vezető folyadékot, higanyt kéne tölteni. Körülbelül 1,5 deci higanyra lenne szükség ahhoz, hogy a kísérlet sikerüljön. Úgy működik maga a kísérlet, addig kell ezt állítani ennek a drótnak a magasságát, amíg éppen a higany felületéhez hozzáér, és ki tud alakulni egy zárt áramkör. Amikor a zárt áramkört bekapcsoljuk, tehát amikor bekapcsoljuk az áramot, akkor elkezd mozogni ez a vezeték, mégpedig úgy, hogy tessék megfigyelni, hogy ezen a részen, ha végignézzünk, minden áram ugyanabba az irányba fog mutatni, vagy lefelé folyik, vagy fölfelé folyik, mindegy. Az a lényege, hogy a paralel áramok ilyen csavarvonal alakban vannak, és ennek eredményeként meg fog rövidülni ez a rugó. Abban a pillanatban, hogy megrövidül, a higanyból kihúzza az érintkezőt, megszűnik az áram, és utána már csak a saját súlyától visszamegy a higanyba, és ismét kezdődik előről, és egy ilyen szaggatást lehet megfigyelni. Tulajdonképpen azt kell mondjam, hogy a fizipedia.bme.hu oldalon ott a kísérletet fölvettük, ott meg lehet tekinteni. Még egyszer mondom, paralel áramok azok, amelyek vonzák egymást. Általában azt kell mondjam, hogy a mérnököknek nagyon fontos, hogy az eszközökről tudják, hogy mitől mehet tönkre. Például, hogyha valaki megkérdezi, hogy egy transformátor, egy tekercs mitől szökött tönkre menni, akkor azt lehet mondani, hogy több lehetőség is van. Az egyik lehetőség, hogy mechanikailag megsérül, leejtik, stb. Ebben most nem foglalkozunk. És lehet az is, hogy túlterhelik, és akkor tulajdonképpen elég a vezeték, tehát ez a másik. Van egy másik, amelyik tulajdonképpen nem is kell, hogy túlterhelődjék, hanem a gyártás során, amikor egy áramot, egy tekercset elkészítenek, akkor ugye lehet látni, hogy egymás mellé szorosan szokták ezeket tekerni, és ez a szoros tekercselés eredményeként két vezeték között dörzsölődés hatására kidörzsölődik ez a szigetelés, és akkor menetzárlat keletkezik. Nagyon érdekes ezt a dolgot elmondani, tehát amikor bekapcsolja az ember az áramot, akkor ez megrövidül, és ennek a megrövidülésnek eredményeként összeérik kettő. Amikor az áram egy pillanatra kimarad, akkor elengedi, tehát akkor egy ilyen megfelelő búgó hangot lehet hallani. Ha fölteszi valaki a kísérletről a kérdést, hogy vajon egyenárammal elvégezve, meg váltóárammal elvégezve, mi a kettő között a lényeges különbség? Hát annyi, hogy semmi, hiszen az egyenáramnál is húzni fogja egymást, a váltóáramnál is húzni fogja, hiszen egyszerre fordul meg az összes menetben. Ha valaki megnézi, akkor lehet is látni, hogy a váltóáramra kapcsoltam. Még egy érdekes dolog, ugye ha azt nézzük meg, hogy egy drótra, egy szám drótra milyen erőhatás van, akkor azt lehet mondani, hogy váltóáram esetében másodpercenként 50 Hz-es áram esetében 100-szor fogja egymáshoz húzni, mert a felső részben, meg az alsó részben is ez történik. Ennek eredményeként, hogyha valaki közelről meghallgat egy transformátort, az a legtöbb esetben 100 Hz-zel szokott búgni, nem 50-nel, 100-zal. Tehát tulajdonképpen akkor a paralel áramok közötti kölcsönhatást is megbeszéltük. A további kísérleteink azzal fognak foglalkozni, hogy mit tudunk mondani a mágneses erővonalakról. Ehhez át fogunk vonulni egy másik helyre, viszem magammal az eszközeimet is, legalábbis az eszközeim közül az áramforrást. Íme, itt van az áramforrás, így.
és mindjárt meg is fogom mutatni az eszközöket. Így. Tehát ide közel jövök, megmutatom. Elsőként egy plexilemezen be elhelyezett vezeték lesz, amit meg fogunk figyelni. Azt kell megnézni, hogy a plexilemezre éppen merőleges lesz ez a vezeték. A második az egy áramvezető hurkot hoztunk létre, egy ugyanolyan plexilemezbe. Szerintem nagyon szépen látszik, hogy a plexilemez síkjára éppen merőleges lesz az áramvezető síkja. A következő az pedig egy áramvezető hurkok sorozata, 7 darab menet van elhelyezve, egy egyenes mentén, ugye ezt szolenoidnak szokás hívni, vagy egyenes tekercsnek. És végül, de nem utolsó sorban, egy toroid tekercsnek a vizsgálatával fogjuk foglalkozni. Itt tulajdonképpen számtalan a plexilemez síkjára merőleges áramvezető hurok van, az áramvezető hurkok középe pedig éppen egy kör mentén vannak elhelyezve, ezt körtekercsnek vagy toroid tekercsnek hívják. No, ezeknek az elrendezéseknek fogjuk megnézni a mágneses erőterét. A módszerünk az lesz, hogy egy írásvetítőre elhelyezem ezt a lemezt, hozzákapcsolom az áramforrást, így, és hogy lássuk azt, hogy az elektromos áramnak milyen mágneses tere van, ezért vasreszeléket fogok szórni a plexilemezre, és a vasreszeléknek az árnyék képét fogja tulajdonképpen nagyon szépen megmutatni az írásvetítő. Hát igyekszem, amennyire lehet egyenletesen meghinteni. Annyit szeretnék elmondani, hogy néha így egy picit meg fogom kopogtatni, azért, mert az egyenül álló mágnes, ugye, áramnak nagyon gyönge a mágneses tere, és ilyenkor avval lehet segíteni a vasreszeléknek a rendeződését, hogy egy kicsit megkoppantom, pillanatra a levegőbe kerül, beáll és úgy fog lehullani. Tehát akkor még annyit azért meg kell tenni, hogy el ne felejtsem, hogy most viszont visszakapcsolunk egyenáramra, tehát amit most csinálok, az nem más, mint hogy a vezetékeket az egyenáramú kivezetéshez kötöm hozzá. Úgyni. Tehát bekapcsolom az áramot, lehet látni, hogy néhány részecske a közelében már megmozdul, hogy szépen föl tudja rajzolni az elektromos áram mágneses terét, az erővonalakat, ezért aztán egy kis kopogtatással segítjük. Elektrostatikában már beszéltünk az elővonalakról, az elővonalaknak a tulajdonságairól, akkor az elektrostatikus tér kapcsán beszéltünk erről. Mindenkit emlékeztetek arra, hogy az erővonal tulajdonságai közül az első, hogy megnézzük az elektromos erővonalaknak a sűrűségét, hogy a sűrűség fogja megadni azt, hogy mekkora az ott azon a környezetben levő mágneses tér abszolút értékének a nagysága. Az erővonalakhoz húzható érintő, tehát ha például itt van ez az erővonal, akkor a hozzáhúzható érintő fogja megadni a mágneses térerősség hatásvonalát, és az irányítottságát pedig nyilakkal jelölik. Tehát ez azt jelenti, hogy ha ránézzünk, akkor első körben ordít az a különbség, hogy az elektrostatikus erővonalaktól mennyiben különbözik. Azt látjuk, hogy a vezeték, amely ugye mindenki látja, hogy erre a síkra merőlegesen áll a vezeték, a vezetékben folyó áram koncentrikus körök mentén rendezte el a vasreszelékeket. Ezek a koncentrikus körök, ezek zártak. Tessék észrevenni, hogy ebben nagyon különbözik. Eddig, amikor elektromos erővonalakat láttunk, azok sohasem záródtak, vagyis akkor az első dolog, amit rögtön láthatunk, hogy örvénymentes volt az elektrostatikus tér, itt pedig örvényeket látunk. Ez azt jelenti, hogy ha ide berajzolnánk a nyilakat, akkor ezek a nyilak így szépen körbe-körbe mennek. Az is nagyon fontos, hogy amikor az elektrostatikus tér kapcsán mondtam, hogy nézzük meg, hogy mik lesznek az elektromos térnek a forrásai, a tér forrásairól azt mondtuk, hogy megtaláljuk az erővonal kezdetén és az erővonal végén. Az egyik volt a pozitív töltés, ahonnan kibújt az erővonal, és a negatívon tűnt el. Ha most megnézzük, akkor mehetünk körbe-körbe, nincs eleje, nincs vége, tehát akkor kimondhatjuk, hogy a mágneses tér az
forrásmentes. Forrásmentes és örvényes. Ha valaki mellé teszi az elektrostatikus teret, amely forrásos és örvénymentes, akkor látszik, hogy tényleg nagyon különbözik ebből a kettő. Azt is el kell mondani, hogyha lenne mágneses monopólusunk, ugye ez egy nagyon nagy különbség, ugye a mágneses tér esetében olyan objektumokat, mint hogy pozitív töltés, negatív töltés, amit megtaláltunk az elektrostatikában, ilyet nem találunk. Az a helyzet, hogyha veszi az ember ezt a mágnest, ugye alapkísérlet az, hogy veszi az ember a mágnest, és akkor megpróbálja a kéket meg a pirosat külön választani. Tulajdonképpen én ezt meg is tehetem, fogom így eltöröm, és akkor külön van a kék meg a piros, és azt fogom mondani, hogy akkor nézzük meg, hogy akkor ez minden esetben vonzást kéne produkáljon, így meg is történik a vonzás, még így is vonzák egymást, viszont ha megfordítom csak az egyiket, akkor szerintem jól látszik, hogy taszítás alakul ki, vagyis tördeléssel, szerintem ez jól látszik, tördeléssel nem lehet külön választani az északi és a déli pólust. Ugye ebből következik, hogy ugye nincsen olyan próbatöltésünk, amit ide be tudunk tenni ebbe a térbe, és a térben megnézzük, hogy milyen erő hat rá, hiszen nekünk csak dipólusban tudunk gondolkodni. Azt kell mondani, hogy Faraday volt, aki elsőként az erővonalakkal foglalkozott, és a Faraday megfogalmazását próbálom követni. Azt mondja Faraday, hogyha vesszük a hüvelykujjunkat, a hüvelykujjunk irányába mozogjanak a pozitív töltések, akkor a körbejárás irányát a négy ujjunk fogja megadni. Ez a jobb csavar szabály, és tulajdonképpen ez azt jelenti, hogy ebbe az irányba lesz a sodrása az erőtérnek. Ha lenne, még egyszer mondom, tételezzük föl, mert nem kerül a semmibe, lenne mágneses monopólusunk, akkor ide betennénk a mágneses monopólust, akkor az az erővonalakat követve körbe-körbe járna. Az a helyzet, hogy továbbra is mondom, hogy nincs monopólus, viszont lehet olyan ravasz eszközt építeni, amely úgy viselkedik, mint egy monopólus. Nem is akárki építette meg ezt elsőként, hanem éppen Michael Faraday volt, aki ezt az eszközt megépítette, és akkor nézzük, hogy milyen eszközt épített Faraday. Ez egy nagyjából hiteles másolat. Az eszköz, amit az asztalon előttem van, az pillanatokon belül megmutatom, hogy miből áll. Hát az első és legfontosabb, egy nagyon vastag falu edény, majd egy centiméter a falvastagsága, üvegből van, hogy jól lássuk a benne történteket, és ennek az aljának a közepére, tehát oda alulra, lerögzítettek egy rúdmágnest. Ez a rúdmágnes látható itt. A rúdmágnes, hogy tényleg az, meg lehet mutatni, hogy az egyik oldala az vonza, a másik oldala taszítja, tehát tulajdonképpen látjuk, hogy egy rúdmágnes. Ha rúdmágnesünk hosszú, a felső része mondjuk legyen az északi pólus, az alsó része a déli pólus. Ha megnézzük ezeknek az így módon a szabadság fokait, akkor azt lehet mondani, hogy az alsónak az összes szabadsági fokát elvettük, nem tud mozogni, míg a felső itt szabadon ebben a részben járhat körbe-körbe, vagy ahogy akar. Ha föltöltenénk ezt víz higannyal körülbelül így idáig, általában amíg bemutatták ezt a kísérletet, mindig idáig töltötték föl, akkor ahhoz 24 kg higany kellene, és akkor ugye az is még fontos, hogy itt vezetjük be az áramot, az edény alja az fémből van, tehát gyakorlatilag az áram akkor ebbe az irányba fog folyni, és a higanyban a mágnesünk úszni fog, hiszen a mágnesnek a sűrűsége kisebb lesz, mint a higanyé, nem kisebb lesz, kisebb, mint a higanyé, és tulajdonképpen már csak egy dolog kell, és azt mutatom, egy merev vezetőt tudunk ide betenni. Ez azt jelenti a merev alatt, hogy fixen rögzítve itt áll, itt vezetjük be az áramot, tehát ez a két pont, és hogyha ez a
vezetéken folyik az áram. Nézzük meg, hogy hüvelykujja mutatja az áramnak az irányát. Senki ne gondolja, hogy ez diszlák, ez az áram irányát mutatja a hüvelykujjam. Ez a körbejárás iránya, és akkor tulajdonképpen, amikor bekapcsoljuk az áramot, akkor ez a mágnesnek a vezetéke körbe-körbe fogja így járni az óra mutató járásának megfelelően. Ha megcseréljük az áramirányt, akkor fölfelé fog folyni az áram, akkor a körbejárás irány éppen ellenkező lesz. Faraday-féle motornak hívják ezt az eszközt. Ha valaki ellátogat a honlapomra, akkor a Faraday motor című filmet meg fogja találni a kisfilmeim között. Lehet egy másik fajta kísérletet is elvégezni. Ebben fölcseréljük a szerepeket. Tehát az első dolog, hogy speciális módon rögzítsük le a mágnesünket, mégpedig nem akárhogyan fogjuk rögzíteni a mágnesünket, a mágnest rögzíteni fogjuk az edény közepében. Tehát úgy, hogy a hengeres üvegnek a tengelyében álljon, a vezetéket is meg tudjuk lazítani. Ebben az esetben előtűnik az a vége, amely könnyű elmozdulást tesz lehetővé. Szerintem ez nagyon szépen látszik, és akkor addig kell sűjjeszteni ezt a vezetéket, amíg a higanyba beleér, és ha ilyenkor bekapcsoljuk az áramot, akkor a vezeték fogja körbejárni a mágnest. Attól függően, hogy melyik irányba folyik az áram, óramutató járásával megegyezőleg vagy ellenkezően fog működni. Tehát Faraday tulajdonképpen volt az első, aki forgómozgást hozott létre, ezt nem mondanánk villanymotornak, mert ez működtetni nem sok minden tudott, de minden esetre az nagyon érdekes, hogy az elektromos áram által létrehozott mágneses tér erővonalait nagyon jól, nagyon tanulságosan mutatja meg nekünk ez az eszköz, az úgynevezett Faraday-féle motor. A következő kísérletben visszatérünk a vasreszelékes kísérletekhez. Ja, egy mondat erejéig szeretném elmondani, ha valaki végig gondolta mindazt, amit eddig a mágneses erővonalak kapcsán a mágneses mezőről beszéltünk, akkor azt lehet mondani, hogy itt nincs olyan, hogy ekvipotenciális felület, nincsen, hogy munkavégzés, nem lehet ehhez potenciál teret hozzárendelni. Ez azt is jelenti, hogy amikor valaki ezt húzza a vizsgán, akkor általában örülni szokott, főleg ha tudja, hogy miért is örüljön ennek a tételnek. Tehát a következő kísérletben meg fogjuk mutatni az áramvezető hurok mágneses terét. Ugye áramvezető hurokról már egy kísérlet erejéig hallottunk, hogy amikor a mágnessel elforgattam az áramvezető hurkot, tehát arra kísérletre mindenképpen érdemes visszautalni. Meghintem vasreszelékkel, ígyni. És akkor tulajdonképpen mielőtt bekapcsolnám az áramot, elmondom, hogy mi az, amit biztosan tudunk. Ebben a síkban ez a vezeték éppen merőleges lesz a plexilemezre, és éppen mondjuk befelé folyó áramotnak felel meg. Tehát ez azt jelenti, hogy az áram iránya befelé megy. A másik, az pedig a síkra itt is merőleges rész éppen kifelé megy. Ha valaki emlékszik arra az előző képre, akkor e köré is fölrajzolhatunk egy olyan teret, meg a köré is. Abban lesz a kettőnek nagy különbsége, hogy az egyik jobbsodrású lesz, a másik balsodrású lesz. Tehát jobbra forgó, illetve balra forgó. Akkor nézzük meg, ha bekapcsoljuk az áramot, akkor nagyon szépen rendeződik a vasreszelék, és fölrajzolja az elektromos áram vezető hurok mágneses terét. Ha megnézzük, akkor kezdjük azzal, hogy összekötjük ezt a két pontot, akkor látjuk, hogy ezen az egyenesen, ha végighaladunk, akkor az összes erővonal merőleges lesz. Úgy is mondhatjuk, hogy az összes erővonal innen érkezik befelé és innen távozik, vagyis találtunk egy nagyon izgalmas dolgot, egy mágneses dipólust találtunk. Szerintem ezt mindenki érti, ami nagyon fontos. Ha veszünk egyetlen egy darab elektront,
általában egyetlen egy darab elektront lehet találni egy általában egy hidrogénatomba, és ez a hidrogénatom, hogyha körbe-körbe jár, akkor önmagában ő már lesz egy mágneses dipólus, tehát akkor, amikor az anyagok mágneses tulajdonságairól fogunk beszélni, akkor fogjuk látni, hogy az elektronoknak komoly szerepe lesz ebben, az elektronok mozgásának igen fontos szerepe van különböző pályákról, de most ebben még mélyen nem menjünk bele. Tehát akkor ugye azt láttuk, még visszatérve a kísérletre, ha itt van a mágnesünk, ugye elhelyezi az ember így ebbe az állapotban merőlegesen, tehát az erővonalakkal párhuzamosan a hossztengely. Ebben az esetben biztosan nem lesz nyomaték, forgató nyomaték a rúdmágnes és az áramvezető hurok között. Ha elfordítjuk, akkor ki fog alakulni ez a forgató nyomaték, és ha egy forgatja az ember, forgatná vele a vezetéket, ugye itt most csak egy áram, vagy egy árnyátékról látunk, de az előző kísérletben láttuk, hogy elforgatni is képes. A következő erővonalkép, ahogy már az előbb megígértem, az nem lesz más, mint az áramvezető hurkokból fölépített szolenoid, vagy egyenes tekercs. Ugye, ha valaki figyelt, akkor azt is lehet mondani, hogy az első kísérletből, az áramvezető mágneses teréről, illetve az áramvezető hurok mágneses teréről, hogyha megnézi, az elsőtből származtathatjuk a másodikat szuperpozíció révén. Ez azt jelenti, hogy ott nem egy darab, hanem két darab áramvezetőnek kellett a terét tulajdonképpen összeadni. Ebben az esetben, itt most ha valaki megszámolja, akkor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 14 darab áramvezető hurok, vagyis itt már nem lesz szükség arra, hogy kopogtatással segítsem, hiszen jóval nagyobb mágneses tér fog létrejönni ugyanakkor áram hatására. Szerintem ez gyönyörűen látszik is. Sikerült rendezni az áramvezető, tehát pontosabban a szolenoidnak a mágneses terét sikerült rögzíteni, és akkor azt lehet látni, ugye értjük, ha veszünk egy darab ilyen áramvezető hurkot, annak a tere merőleges lesz, és akkor ezek, ha szépen összeadódnak, akkor úgy fog viselkedni ez az áramvezetőből felépített szolenoid, hogy az összes erővonal itt lép ki, mondjuk, és az összes erővonal itt lép be, vagyis pontosan megegyezik a tere kívülről szemlélve, tehát hogyha most ezt itt letakarnánk ezt a részt, és akkor azt látjuk, hogy itt bújik az összes mágneses erővonal, itt tűnik el, vagyis azt mondhatnánk, úgy működik, mint egy rúdmágnes. Ez nagyon fontos. Később ennek nem sokára szerepe lesz. Azt is mondhatjuk, hogyha közel megyünk, akkor itt meg lehet látni egy ilyen közeltéren a koncentrikus nyomokat, tehát hogy ebben a picintérben ugyanazt fogjuk látni, mint az előbb a magányos vezetőre, és hát azt kell mondjuk, hogy amikor majd az ember számol, akkor azt lehet mondani, hogy a végtelen hosszú szolenoidnak a mágneses tere itt belül homogén. Ez azt jelenti, hogyha úgy is lehet fogalmazni, hogy a végeitől tisztes távolságban lehet mondani, hogy homogén a mágneses tér, kívül pedig olyan pontosan olyan lesz, mint egy rúdmágnesé. A toroid transformátorok nagyon komoly szerepet játszanak a mindennapi életünkben. Ha valaki megkérdezi, hogy mennyire komoly ez a szerep, hát azt kell mondjam, hogy nehezen olyan ember, akinek ne lenne a birtokában toroid transformátor, a legfeljebb nem tud róla. A toroid transformátoroknak mindjárt megmutatjuk azt a tulajdonságát, ami miatt nagyon szeretik az eszközökbe beépíteni. Tehát itt meghintjük vasleszelékkel, ígyni, és amikor bekapcsolom az áramot, itt sem szükséges a kocogtatás, hiszen látjuk, hogy rengeteg vezetőnk van, akkor azt látjuk, hogy az összes mágneses erővonal a tórusz belsejében marad. Ugye tórushoz úgy jutunk, hogy veszünk egy áramvezető, itt egy körgyűrűt, és e körül a pont körül megforgatjuk, így egy térbeli testhez jutunk, amely nagyon hasonlít mondjuk az úszógumira.
Tehát akkor a tórusznak a belsejéből nem fognak kilépni a mágneses erővonalak, és azt is lehet mondani, hogy ezáltal nagyon nagy hatékonyságú transformátorokat lehet építeni. Ha a mágnesnek a vasmagját, egy toroid alakú vasmagot képzeljünk el, betesszük, akkor azt lehet mondani, hogy a szórt mágneses tere gyakorlatilag elhanyagolható azokhoz a vasmagokhoz, meg azokhoz a transformátorokhoz képest, amelyeknek nem ilyen toroid alakú a kialakítása. Az biztos, hogy egy ilyen toroid alakú transformátort megtekercselni nem egyszerű dolog, de tulajdonképpen a mérnöki feladatok közé ezt is föl lehet venni. Ha jól emlékszem, már pedig Kocsányi tanár erősen bólogat, önök gépész hallgatók, tehát ez egy igazi szép gépész feladat, tessék elképzelni azt a gépet, hogyha meg akarom borzongatni önöket, akkor tervezzenek egy olyan gépet, ha más nem gondolatban, amely képes mondjuk 1000 menetet nagyon rövid idő alatt és megismételhető módon egy toroid alakú vasmagra föltekercselni. Tessenek végig gondolni. Ha nincs elképzelésük, akkor azt tudom mondani, hogy próbáljanak az interneten keresni. Nagyon izgalmas gépeket lehet találni ezzel kapcsolatosan. Akkor tulajdonképpen megint csak egy másik témakörbe fogunk belevágni. Ez a másik témakör pedig az anyagok mágneses tulajdonságai. Hát mágnesekkel már kísérleteztünk, legalábbis annyi idő erejéig, hogy eltörtem ezt a mágnest, megpróbáltam különszedni az északi-déli pólust is, mint látják, nem sikerült. Most meg fogjuk nézni, hogy az anyagok, különböző anyagok minő módon viselkednek mágneses térben. Az első anyag, amivel kísérletezni fogunk, az egy pici, 4-5 mm átmérőjű, 10-16 mm hosszú üvegrudacska lesz. Hát ugye ez az üvegrúd, ez önmagában már elgondolkodtató, hogy az emberek hozzászoktak ahhoz, hogy két nagy csoportra csoportosítják az anyagokat. Az egyik csoport a mágnesezhető, a másik csoport a nem mágnesezhető. Hát most a fizika órán itt azt fogjuk mondani, hogy a nem mágnesezhető csoporttal foglalkozzunk. Tegyük be olyan térbe, ami extrém erős tér, és akkor tulajdonképpen megnézhetjük a kölcsönhatást. Itt a kezemben egy nagyon erős mágnes pofákat, mágneses teret előállító patkómágnest mutatok. Ez a patkómágnes egy ilyen csavarorsó segítségével a kettő közötti tér nagyon széles tartományban állítható, és ebbe a mágneses térbe fogjuk betenni ezt az üvegrudat. Így. Megállítjuk az üvegrudat, így, lengését lecsillapítjuk, és tegyük be úgy, hogy igen, azt hiszem ez nagyon szépen látszik, szépen betettük a pofák közé, nem nagy a kölcsönhatás, de hosszabb, rövidebb idő alatt, még egy picit talán menjen lejjebb, igen, jó, így. Hát itt a cérnának, ami lóg, ez a cérna lesz tulajdonképpen a torziós szálunk, és tulajdonképpen elhelyezzük ide, akkor azt fogjuk tapasztalni, hogy a mágneses térből az üvegrúdunk kifordul. Figyeljék meg, hogy a hossztengelye a mágneses erővonalakkal, amelyek ugye ebbe a tengelybe mutatnak, diametrálisan helyezkedik el, vagyis merőlegesen. Erre azt lehet mondani, hogy ez az anyag viselkedését tekintve diamágneses anyag. A diamágnes és a mágneses tér közötti kölcsönhatás az tulajdonképpen egy olyan, hogy azt lehet mondani, hogy a diamágneses anyagok úgy viselkednek, hogy a mágneses térből egy taszító erő fog rájuk hatni. Ha elfordítja az ember szép lassan ezt a mágnest, akkor követi a mágneses erővonalak változását. Az üvegnél ez a kölcsönhatás elképesztően kicsi. Készítettünk egy másik anyagból egy hengeres tárgyat, mindjárt meg is találom. Ez egy speciális fém, hát annyiban speciális, hogy bizmutból van.
A bizmutról lehet tudni, hogy a Mendeleje-féle táblázatban a leginkább diamágnes, igen, legerősebben diamágneses anyag. Tehát ezt én ide ebbe a részbe megpróbálom betenni. Ígyni. Fölfüggesztjük. Álljon vízszintesen. Ez az első dolog. Egy kicsit játszunk vele, és a legvégén ez vízszintesen fog állni. A saját súlyától most elkezdi megnyújtani, és egy kicsit ki is pörgeti ezt a cérnaszálat. Ebből lehet látni, hogy a cérnaszálunk sodrott. Picit emelünk rajta, így, és akkor ezt is helyezzük be a mágneses térbe, így. És hogyha mágneses térbe behelyezzük, még egy picit eresztünk le rajta, jó, mágneses térbe behelyezzük, akkor itt sokkal erősebben fog látszani az a hatás, amit az üvegnél láttunk, hogy ez még inkább a mágneses térből kifordulni igyekszik. Egy kicsit várni kell a lengések lecsillapodása után, pontosan be fog állni, így. Na most, azt fogom tenni, hogy szép lassan elforgatom a mágnest, és a mágnes elforgatásával el fog fordulni a bizmutrúd is. Ha visszaforgatom, akkor szép lassan, de azért engedelmeskedik a mágneses tér elforgatásának, és tulajdonképpen egy kör, tehát egy forgató hatás lehet elérni, akár jobbra forgatom, akár balra. Természetesen a bizmutnak elég nagy a tömege az üveghez képest, éppen ezért ő sokkal lomhábban fog reagálni ezekre a elforgatásokra. A következő kísérlet az egy következő fém lesz. Ez lényegesen különbözik majd a viselkedése. Ez egy alumínium cső, amely a palástján is föl van metszve. Később meg fogjuk érteni az okát, hogy miért ilyen alakú anyaggal kísérletezünk. Akik figyeltek középiskolában, azok lehet, hogy kórusban fogják mondani, hogy ha-ha, a Foucault-féle örvényáramokat szeretnénk kiküszöbölni, és csak arra vagyunk kíváncsiak, hogy az alumínium hogyan viselkedik a mágneses térben. Ugye mind a három testünk hengeres volt, és ha most fogja az ember, beteszi ebbe a mágneses térbe az alumíniumot, szerintem nagyon szépen látszik, hogy az alumíniumunk a mágneses térbe úgy helyezkedik el az eddigiekkel ellentétben, hogy paralel áll be a hoztengelyével, szerintem ezt mindjárt meglátjuk, paralel áll be a hoztengelyével, ezért ezeket paramágneses anyagoknak hívjuk. A paramágneses anyagok nagyjából erőhatás irányát tekintve ugyanúgy viselkednek, mint a ferromágneses anyagok, vagyis vonzza őket a mágneses tér, abba az irányba fognak a mágneses térben elmozdulni, amelyik a mágneses tér növekvő irányába mutat. Tehát egy vonzás alakul ki. Szerintem szépen látszik, főleg a Kocsányi tanár szép képet mutat róla, hogy nem ér hozzá, és mégis együtt mozog, együtt forog a mágneses térrel. Tehát tulajdonképpen egy úgynevezett paramágneses anyagot találtunk. A paramágnesek, tehát ugye ha a nagyságrendeket nézzünk, azt lehet mondani, hogy a ferromágneses anyagoknak a kölcsönhatási nagyságától a paramágneses anyagok körülbelül 10^5 erőhatást tudnak kifejteni, vagyis 10000 része, ezért aztán nagyon erős mágnesre van szükségünk, és egy nagyon vékony torziós szára. A ferromágneseknek is, meg a paramágneseknek is pozitív ez a viselkedése. A diamágneseknek pedig még a paramágneseknél is kisebb ez a kölcsönhatás, körülbelül egy nagyságrenddel kisebb, és ez negatív, tehát a taszító hatás jön létre. A ferromágneses anyagokkal kapcsolatos lesz a következő kísérlet. Ismét az írásvetítőhöz térünk vissza, és megszabadulunk ettől az árnyjátéktól. Így, tehát ettől az árnyjátéktól megszabadulunk, és egy másik
árnyjátékkal fogunk játszani, vasreszeléket is. Két darab modellt szeretnék megmutatni önöknek. Mind a kettő egyfajta anyagviselkedést fog megmutatni. Két darab plexilemez közé rengeteg iránytűt tettünk be. Ezeket az iránytűket én szépen fölteszem ide az írásvetítőre, és hogy jól lehessen látni, beállítjuk az élességet. Hát akkor most egy kicsit nézzük az eszközt, főleg azért, hogy megértsük, hogy hogyan működik. Hát az első dolog, amit érdemes észrevenni, hogy az iránytűket egy megadott mintázat mentén rakták le. Ha meg lehet nézni, hogy vannak szépen sorok, és vannak oszlopok, és minden sor és oszlop kereszteződéséhez elraktak egy iránytűt. Az iránytűt úgy csinálták meg, hogy az északi-déli pólusa nagyon szépen megkülönböztethető. Azt is nagyon érdemes megfigyelni, hogy közel vannak egymáshoz ezek az iránytűk, tehát ez a távolság olyan, hogy valamilyen kölcsönhatásban vannak, nem túl erős ez a kölcsönhatás, és nem is elhanyagolható, valahol a kettő között. Ha valaki megnézi, tehát akkor egy négyzetrács mentén vannak ezek elhelyezve, ugye viszintes és függőleges távolságok is ugyanakkorák, és egy jó páran vannak. Most, amikor föltettem az írásvetítőre, találhatunk olyan területet, itt nézzék meg, akkor azt mondom, hogy ahol ez az iránytű, ez erre fele mutat, ez is erre fele mutat, ez is erre fele mutat, még ez is. Aztán elmegyünk erre. Ha ezt a részt itt szépen az ember így körbe rajzolja, akkor találtunk egy olyan területet, idegen szóval domént, amelyben az összes iránytű egy irányba áll. Hát, hogyha megkérdezi valaki, hogy mit is modellezünk, akkor el lehet mondani, hogy a Weiss-féle domén szerkezetnek a modelljét látjuk. A Weiss-féle domén szerkezet azt tételezi föl, hogy egy térbeli rácsban, egy köbös rácsban helyezkednek el az atomok. Ezeknek az atomoknak van mágneses tulajdonsága, és akkor tulajdonképpen ezek a mágneses tulajdonságok lesznek azok, amelyek majd meg fogják a viselkedését határozni. Tehát ez azt jelenti, hogy egy kristályról beszélünk, az egy kristálynak a cellájában ugyanolyan atomok vannak, és ezeknek az atomoknak ferromágneses tulajdonsága van. Hát ugye, ha például a vasat veszi az ember, akkor azt lehet tudni, hogy ott a kikompenzálatlan spinek mentén azért ez a tulajdonság ez nem elhanyagolható, tehát ennek a mintájára készült ez. Azt lehet látni, hogy most, ha az egész részt vesszük, akkor lehet látni, hogy a doménekre lehet felosztani, és a domének, ugye ez a domén ezen belül az összes egy irányba áll, tehát a doménen belül maximálisan föl van mágnesezve a minta. Hozzunk létre külső mágneses teret. A külső mágneses teret úgy fogom létrehozni, hogy egy erős rúdmágnessel fogunk kísérletezni. A rúdmágnesnek a tengelyét azt beállítjuk ebbe az irányba, tehát ebbe az irányba beállítjuk a rúdmágnesnek a tengelyét, és közelítünk a mintához. Most az északi pólus van tőlem távolabb, a mintához közelebb, és azt vesszük észre, hogy már viszonylag nem túl nagy távolság, vagy igen, tehát viszonylag nagy távolságról már egy-egy iránytű megmozdul. Ugye, amit én most így láttam elsőként, ez fog legkönnyebben megmozdulni, érdemes megfigyelni. Tehát közelítünk, és egyszer csak fogja magát egy kicsit elbillen, és hogyha visszaveszem a mágnest, akkor visszaáll az eredeti állapotába, vagyis akkor a folyamatunk első része az egy megfordítható, egy reverzibilis folyamat. Ha közelítünk hozzá, akkor lehet látni, hogy előbb-utóbb van, aki már teljes egészében átbillen, és úgy is maradott, itt a bal, jobb felső sarkában lehetett látni, és egyszer csak fogják magukat, és az iránytűk elkezdenek beállni. Mindegyik abba az irányba kezd beállni, ahogyan a külső mágneses tér kéri, és tulajdonképpen azt lehet mondani, hogy most már az összes iránytűt sikerült beállítani,
teljességgel fölmágneseztük ezt az anyagot, és a teljességgel fölmágnesezés eredményeként ez az anyag mostantól fogva mágnesként fog viselkedni. Kétfajta ferromágneses anyagról szeretnék beszélni, csak ilyen említés szintjén. Az egyik, amely a fölmágnesezés után a mágneses tér megszüntével ilyen marad, vagyis mágnesezett marad. A másik, ezeket kemény ferromágneses anyagoknak hívjuk, a másik az pedig a hőmozgás révén, nézem, hogy is mutassam én ezeket meg, a hőmozgás révén, mutatom, hogy a hőmozgást fogom eljátszani, mert rezgéseket kap, és egyszer csak fogja magát, és megszűnik a mágnesezettsége. Tehát tulajdonképpen a kemény ferromágneses anyagok és a lágy ferromágneses anyagok között ez a nagy különbség. Kemény ferromágneses anyagnak, hogyha valaki keres otthon a háztartásba, keresen egy jó csavarhúzót, mondom jót, vagy egy villáskulcsot, azt, hogyha ráhúzza néhányszor a rúdmágnest, akkor az mágneses marad. És hogyha egy milliacélból készült csavarhúzóval kísérletezünk, a mágnesek megszűnte után már nem fog fölemelni még egy nagyon kicsi csavart sem. Nézzük meg még egyszer a fölmágnesezést. Ha megnézzük ezt a fölmágnesezést még egyszer, akkor ugye megint csak kísérletezünk. Most a másik irányból közelítek a rúdmágnessel, és egyszer látjuk, hogy teljes egészében sikerül fölmágnesezni. Most megint csak megszüntetem a mágneses teret, és megfordítom a rúdmágnest, most már a déli pólusa van közelebb, és közelítünk. Most ugye egymással szembe vannak, vagyis át akarnak fordulni ezek az iránytűk, és egyszer csak látjuk, hogy ilyen lavinaszerűen fognak ezek átbillenni. Azt is lehet mondani, hogy ez a lavinaszerű átbillenés az úgynevezett Barkhausen effektust fogja mutatni. Megmutatom még egyszer, most megint megfordítottam a rúdmágnest, és a Barkhausen effektust, ezt a nagy hirtelen átbillenést lehet megmutatni. Itt az egyik irány, másik irány. Egyik irány, másik irány. Ugye azt tudja mindenki, hogyha veszünk egy árammal átjárt tekercset, az mágneses teret mutat. Ha ebbe a mágneses tekercsnek a belsejébe ferromágneses anyagot teszünk, akkor ez meg fogja növelni ennek az értékét. Sokkal erősebb mágneshez juthatunk így. Abban az esetben, hogyha a vasat átmágnesezzük, ide billentjük, oda billentjük, akkor ez a nagyon erős változás a tekercsben indukálhat feszültséget. Ennek a feszültségnek, hogyha megkezdjük vizsgálni, mondjuk egy pici áramforrás, vagy rövid zárt hozunk létre, akkor az áramot megnézzük, akkor az áram, amit létrehozunk, az egy igen izgalmas spektrumot fog produkálni, ez az úgynevezett Barkhausen zaj, és ez a Barkhausen zaj nagyon sok mindenről ad információt, főleg egy mérnöknek. Itt a Műegyetemen Mészáros István tanár úr az, aki ezzel talán a legbehatóbban foglalkozott, hogy a Barkhausen effektus az azért izgalmas, mert egészen más lesz a Barkhausen effektusnak a zaja, a spektruma, ha jó anyagból, tehát úgy értem, hogy terheletlen anyagból, mechanikailag terheletlen anyagból készítjük, illetve mechanikailag megterhelt anyagban végezzük el a kísérletet. Ez azt is jelenti, hogy vegyünk egy anyagot, terheljük meg, és nézzük meg a Barkhausen effektus, hogyan alakul. Ebből meg lehet mondani, mekkora a mechanikai feszültség az anyagban. Ha az anyagban mechanikai feszültség nagyobb, akkor más jobban el fog deformálódni ez a Barkhausen zaj, és ebből azt is meg lehet mondani, ha van mondjuk számtalan egyforma darabunk, az egyikben van egy mechanikai hiba, mondjuk egy törés, vagy bármiféle efféle, akkor tulajdonképpen ezt ki lehet venni, ki lehet emelni a vizsgálatok során, anélkül, hogy roncsolnánk, megkeresnénk ezt a repedést, hiszen ugyanakkor a mechanikai feszültséget létrehozva ebben az anyagban sokkal nagyobb lesz az acélban vagy az anyagában a mechanikai feszültség. A következő kísérlet, ugye ígértem, hogy még egy ugyanilyen mágneses mintával fogunk foglalkozni. Ez a mágneses minta első nekifutásra, hát nagyon hasonlít, mert a méretei ugyanakkorák, mármint a plexilemezeknek, csak az iránytűk egy kicsit másképpen vannak elrendezve. Ha valaki megfigyeli, akkor ha nagyon akarjuk, akkor
ezt és ezt összekötve egy elemi cellához juthatunk, ez egy háromszög. Nem akármilyen háromszög, egy egyenlő oldalú háromszög. Ezekből az egyenlő oldalú háromszögekből, ha megnézik, akkor szépen egy hatszög kihozható, tehát itt körbe rajzolom, hogy itt van a hatszögünk, bocsánat, tehát innen elindulunk, jövünk ide, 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 ide és ide. És a közepén is van egy rész, vagyis a hexagonális kristályokról fogunk most egy kicsit többet megtudni. Ez a hexagonális kristály felmágnesezésével fogjuk kezdeni. Én fogom, és most ebből az irányból közelítünk. Ha közelítünk, akkor azt lehet látni, hogy közelebb és közelebb viszem a rúdmágnest, olyan közel viszem, hogy egészen hozzá is fog érni, szinte a mintához, és ha megszüntetjük, akkor is látjuk, hogy nem sikerült fölmágnesezni a mintánkat. Ha jól megfigyeljük, akkor lehet látni, hogy egy nagy része ebbe az irányba mutat, egy másik része pedig ebbe az irányba fog mutatni, pedig nagyon nagy mágneses térnek tettük ki. Meg lehet próbálni a másik irányú mágnesezéssel, tehát most a déli pólussal közelítünk, akkor ugye át fognak fordulni, de itt is ugyanaz a szerkezet fog megmaradni, hogy lesznek olyan iránytűk, amelyeket még nagyon erős mágneses térrel sem tudtunk pontosan a tér irányába berakni. Ha most ezek után elmegyek, és egy másik irányból végzem el a kísérletet, tehát most ebből az irányból fogunk közelíteni, először tegyük az északi pólussal, akkor azt hiszem jól látszik, hogy már egészen távolról elkezd kialakulni a rendezettség, vagyis azt lehet mondani, hogy ezekben a kristályokban kétfajta mágneses irányot fogunk tudni megkülönböztetni, a mágnesesen könnyű irányt, ezt látjuk most, és a mágnesesen nehéz irányt, ezt láttuk az elébb. Tehát mutatom még egyszer, tehát a felmágnesezését egészen nem túlzottan távolról, tehát nem túl közeli részről már teljesen telítésbe tudjuk vinni, míg a másik irányból, ha megpróbálkozunk ugyanezzel, akkor sokkal nagyobb mágneses tér hatására sem tudjuk telítésbe vinni. Szerintem ez nagyon szépen látszik. Tehát tehát két dolog miatt szoktuk ezt a kísérletet, hogy mondjam, fontosnak tartani. Az egyik az, hogy megmutatjuk, hogy a különböző kristály szerkezetek különbözőképpen viselkednek, és gyakorlatilag iránytól függő viselkedést fognak mutatni. A másik pedig az, hogy a fizikusoknak a módszerébe beletartozik az, hogy megpróbálnak egy modellt végig gondolni, és megnézik, hogy ez a modell hogyan viselkedne. A Weiss-féle doménnek az a megépítése azt is mutatja, hogy ezek a modellek nem annyira élettől idegenek. Ugye, ha megkérdezi valaki, hogy mekkora, hányszor nagyobb itt egy iránytű, mint az atomi világban, akkor azt a számot nem biztos, hogy a táblára föl tudnánk írni. Széles táblánk van, de nem elég széles ehhez. És akkor tulajdonképpen az utolsó témaköréhez érünk lassan az előadásnak. Ja nem, bocsánat, még a mágneses anyagok mágneses viselkedésével kapcsolatosan van még egy szerintem jó kísérlet, akkor nézzük meg. Azt kell mondani, hogy itt van egy nikkel golyó. Ez a nikkel golyó lesz a főszereplő. Ide teszem ebbe a kis tartóba. A nikkel golyó az ferromágneses, erről könnyen meggyőződhetünk, hiszen ezzel a mágnessel föl tudjuk emelni. A nikkel golyót, hogyha beleteszem ebbe a kis tartóba, és a tartót szép lassan közelítem a mágneshez, akkor szerintem szépen látszik, hogy a mágnes ebből a tartóból kiemeli a nikkel golyót. Meg lehet mutatni ezt többször is. Tehát fogom, közelítek, és egyszer csak hopp, kihúzza. Na, az a helyzet, hogy a ferromágneses anyagoknak, minden ferromágneses anyagnak van egy olyan hőmérséklete, egy olyan hőfoka, ahol a ferromágneses tulajdonságából paramágnesessé válik.
Ez nikkel esetében nem túl nagy hőmérséklet, 360 fokról beszélünk, így hát könnyedén meg tudjuk majd ezt a nikkel golyócskát melegíteni. És amikor megmelegítem, hát jóval magasabb hőmérsékletre fogjuk melegíteni, mint 360 fok, és akkor gyakorlatilag a következő az lesz, hogy láttuk, hogyha ide ebbe a tartóba beteszi az ember a golyót, akkor a mágnes az azonnal fölemelte. Most megmelegítem, elhelyezzük ebbe a tartóba, és megnézzük, hogy ebben az esetben pontosan hogy is alakul a kölcsönhatás. Amíg melegítem, addig elmondanám, hogy ez a jelenség ugye a Curie hőmérséklettel kapcsolatos jelenség. Ez egy nagyon izgalmas dolog, ez egy nagyon-nagyon éles átmenetet ad. Tehát a hőmérséklet hatására 360 fokon a nikkel már nem lesz ferromágneses, de 358 fokon, 359 fokon már mágneses, ferromágneses tulajdonságot mutat. Tehát azt hiszem jól látszik, hogy enyhén vörösen ízzik a nikkel golyó. Én ide szépen beteszem, alá teszem a mágnes alá, és látjuk, hogy a mágnesünk nem emeli föl. Vagyis a hőmérséklete a Curie hőmérséklet fölött található, paramágnesként viselkedik, a kölcsönhatás kevesebb, mint körülbelül 100 000-de akkora. Abban az esetben, hogyha ugye úgy választottam meg ezt a tartót, hogy jó hővezető legyen, viszonylag gyorsan hűljön ki ez a nikkel golyó, tehát épp esző idő alatt végezhessük el a kísérletet. Ugye azt kell látni, hogy most a nikkel golyó hűl, és ahogy hűl, akkor egyszer csak akkora lesz a kölcsönhatás a mágnes és a nikkel golyó között, hiszen a nikkel ismét ferromágnessé vált, hogy föl fogja emelni. Tulajdonképpen azt kell mondjam, hogy ez az erős, nagyon éles átmenet hibátlanul alkalmazható arra, hogy a ferromágneses anyagoknak ennek tulajdonságával hőmérőket gyártsunk, illetve hőfokszabályzókat. Közben föl is emelte. Ha másra nem gondolunk, akkor azt kell tudni, hogy van egy olyan páka, amelynek a, hát tulajdonképpen mi nem kereskedelmi tévék vagyunk, kimondhatjuk, a legismertebb a Weller pákok, talán ők voltak, akik elsőként alkalmazták. A pákának a hegye egy olyan anyagot tartalmaz, aminek a Curie hőmérséklete nagyon precízen van beállítva. Amikor bekapcsoljuk a pákát, ez a ferromágneses anyag egy mágneses kapcsolót meghúzva tart. Amikor a Curie hőmérséklete meghaladja azt, amit előre beállítottak, akkor ez a kapcsoló szétkapcsol, és gyakorlatilag a páka fűtését kikapcsolja, és ezzel hőmérsékletet lehet szabályozni. Ha az ember elmegy, akkor különböző hőmérsékletű páka hegyeket tud vásárolni, de hogy azért egy kicsit távolabb is mutassak, a Curie fém gyártó ipar az egy nagyon jövedelmező, nagyon gazdaságos rész, főleg akkor, amikor nagyon alacsony hőmérsékletű Curie hőmérsékletet, akár szobahőmérséklet körüli hőmérsékletet is lehet találni, illetve nagyon magas hőmérsékletű Curie hőmérsékletek, azok a kurensek, amelyeket erősen keresnek. No, hát akkor ugye az van, hogy most már tényleg elhagyjuk a mágneses kísérleteinket, az anyagok mágneses tulajdonságát, és egy másik témakörbe fogunk belefogni, ez pedig a mágneses indukció jelensége. Hát akkor szépen hozom egymás után az eszközöket. Hát először erről a mérőműszerről szeretnék beszélni. Ez egy olyan mérőműszer, ami egy komerciális mérőműszer, ez pedig egy erősítő. Tulajdonképpen azt lehet mondani, hogy ami itt megjelenik feszültség, annak a sokszorosát fogja ez az eszköz elállítani, feltéve, ha be is kapcsoljuk. Tehát ez nagyon fontos. Szükségünk lesz még mágneses térre. A mágneses teret pedig úgy fogjuk előállítani, hogy egy erős mágnesnek a pólusaira ferromágneses anyagból pofákat fogok elhelyezni. Így a két pofa között nagyjából homogén mágneses teret tudunk majd létrehozni. Így. Tehát akkor északi pólus
északi pólus, déli pólus. Ez azt jelenti, hogy ezen a részen, itt a két pofa között homogén mágneses teret tudunk létrehozni. A homogén mágneses térhez még vannak van egy főszereplőnk, azt őt szeretném bemutatni, illetve hát ezt az eszközt szeretném bemutatni. Itt egy fémes keretet fogunk látni, illetve látjuk már most is. Ennek a fémes keretnek az egyik oldala nagyon könnyedén mozgatható, így a fémes keretnek a területe csökkenthető és növelhető. Ezen a részen megszakították ezt a fémes keretet, ennek a kivezetését fogjuk hozzá kapcsolni a feszültségmérőnkhöz. Tehát akkor ezt én most kihúzom, így. Ez majd lehet, hogy egy másik kísérletben szerepelni fog. Ezt szépen kössük ide hozzá, így. És tulajdonképpen kezdődhet a kísérletünk. Toljuk lefelé ezt a keretet, és azt hiszem, jól lehet látni, egy kicsit kimozdult a mutató abba az irányba. Mozgatom a másik irányba, akkor a másik irányba fog elmozdulni. Tehát, hogyha most gyorsabban teszem, akkor jobban fog kitérülni. Talán kereshetünk egy kicsit érzékenyebb részt, akkor jobban látszik mindez. Tehát az egyik irányba térítem ki, másik irányba térítem ki. Egyik irány, másik irány. Ugye föl lehet tenni a kérdést, hogy pontosan mi is történik. Hát, ha kiveszem ezt a keretet, akkor ennek a keretnek a mozgatásával azokat az erővonalakat tudjuk begyűjteni, körülfogni, amelyek itt ezen a homogén mágneses térben vannak. Abban az esetben, hogyha ilyen teljesen kinyitott állapotban vesszük, akkor azt lehet mondani, hogy a területtel arányos lesz az erővonalaknak a száma. Hogyha az alsóra tesszük, akkor egészen kicsi ez a terület, akkor a körülfogott erővonalak száma, idegen szóval fluxus, az kisebb lesz. A kettő közötti mozgás, amikor az alsó helyzetből a felső helyzetbe mozgatom, a felső helyzetből az alsóba, a fluxus változását fogja előidézni. Ez azt is jelenti, hogyha elhelyezzük ebben a homogén mágneses térben, és egyenletesen mozgatom, akkor egy egyenletes nagyságú feszültséggel találkozunk, és tulajdonképpen eljutottunk az indukció törvényéhez. A fluxus változás és a fluxus változáshoz szükséges idő hányadosaként megjelenik egy feszültség, és ezt a feszültséget mutatja a mérőműszer. Az a helyzet, hogy ez az eszköz nagyon jól működik, köszöni szépen, de mondhatná valaki, hogy tulajdonképpen lehetséges, hogy azért indukálódott feszültség, mert hosszabb lett ez a keretnek a vezető hossza. Világos, tehát igazából próbáljuk meg ezt kizárni. Ennek a bemutatására is van egy nagyon egyszerű módszerünk. Egyetlen egy darab vezetéket hozok, amely könnyedén alakítható. Ezt hozzá fogom kapcsolni a mérőműszerünkhez, és akkor tessék megfigyelni, azt fogom csinálni, hogy ez lesz az az állapot, amikor kicsi a területe, ez az állapot, amikor nagy lesz a területe. Kicsi, nagy, kicsi, nagy. Most fogom, elhelyezem ezt a keretet itt bent, kinyitom, becsukom. Kinyitom, becsukom. Tulajdonképpen ugyanúgy jobbra-balra térül ki a mutató, és azt is mutatja, hogy ebben a kísérletben azért nem mondja senki, hogy túlzottan megnyújtottam ezt a vezetéket, nem mondom, hogy nulla a nyúlása, de gyakorlatilag a kísérletünk szempontjából teljességgel elhanyagolható. Amit még mindenképpen ezzel a darab dróttal érdemes megmutatni, ugye itt az indukciót úgy vezettük be, hogy veszünk egy vezetéket, a vezetéknek a belsejében levő fluxus változása lesz, ami feszültséget fog indukálni, és tulajdonképpen eljuthatunk ehhez az eredményhez egy másképpen módon, nem is kell fluxusról beszélni. Nézzük meg, hogy hogyan is történik mindez. Itt van egy darab vezeték. Ez a vezeték, hogyha a mágneses térben így függőlegesen mozgatom, azt hiszem nagyon szépen látszik,
függőlegesen mozgatom, jobbra-balra kitérül a mutatója a műszernek. Mi is itt a magyarázat? Hát nagyon egyszerű dolgunk van, hogyha az embernek van egy fémes vezetője, akkor abban a fémes vezetőben egészen biztosan vannak könnyen elmozdulni képes elektromos töltéshordozók, ha úgy tetszik, szabad elektronokról beszélünk. Amikor én ezt így függőlegesen mozgatom, hogy a mágneses erővonalakra merőlegesen fognak mozogni ezek a töltéshordozók, rájuk erő fog hatni, az egyik a végén elektron töbletet, a másik végén elektron hiányt fognak produkálni, ennek eredményeként feszültségkülönbséget jelenik meg a drót két végén, és ezt látjuk a műszeren. Tessék megfigyelni még egyszer, egyik irányba indukálunk, másik irányba indukálunk. Amikor lefele mozgatom, akkor mondjuk ebbe az irányba mennek az elektronok, amikor pedig fölfele, akkor a másik irányba. Tehát szerintem nagyon jól érthető ez a dolog. Tehát az elektromos indukció jelenségéről a bevezető kísérleten, ha úgy tetszik, túl vagyunk. Nézzük a következő kísérletet. A következő kísérlethez nagyon sok eszközt hozok ide, az eddigiekhez képest. Szépen mutatom is, hogy van nekünk egy nagy menetszámú tekercsünk, függőlegesen áll. Van egy másik tekercsünk, ez egy kicsit kisebb menetszámú, és ez kézben tartható, és ennek a belsejébe beilleszthető egy ferromágneses anyag. Erre már nem lesz most szükség. Aztán szükségünk lesz egy kijelzőre, egy mérőműszerre. A mérőműszerünk az egy nagyon speciális mérőműszer lesz, ebbe ide van beépítve, és hát nem kell elborzadni, mert megvan nekünk a módszerünk arra, hogy ezt a kicsi műszert ki fogjuk vetíteni. Tehát már annyi minden van az asztalon, hogy előbb-utóbb úgy kell elrendezni a dolgokat, hogy mindenki teljességgel átlássa, hogy pontosan mi is történik. Tehát itt van a vetítőnk. Így, a vetítőbe betesszük a mérőműszert. Így. És hogy rögtön lássunk is valamit, akkor ezt kapcsoljuk be. Így. Na most, hogy ebből kép is legyen. Mindjárt megoldjuk, mert készültem, kérem. Így. Ezt lejjebb húzzuk. Ezt pedig följebb. Úgy. Na most. Most már csak élesre kell állítani. Így. Na most. Akkor két darab műszerünk van, ugye az egy jobb és bal oldalon, és az egyikkel feszültséget fogunk mérni, a másikkal pedig áramerősséget. A feszültségmérőt kössük hozzá ehhez a nagy menetszámú tekercshez. Itt van egyik fele, itt van a másik fele. Úgy. Abban az esetben, hogyha emlékszünk, hogy az előző kísérlet mit is mondott, hogy a tekercs belsejében, ugye, hol van? Itt van. Itt van ez a rész. Ennek a drótnak a belsejében, amikor változott az erővonalak száma, akkor feszültség indukálódott. Ha most ezt megtekercseljük és több menetet veszünk, akkor ugyanaz fog előjönni, csak sokkal nagyobb lesz a terület, tehát ez azt jelenti, hogy sokkal intenzívebb eredményt várhatunk. Itt van a rúdmágnesünk, és ezt a rúdmágnest szépen csúsztassuk be ennek a tekercsnek a belsejébe. Azt hiszem nagyon szépen látszik, hogy engedelmesen kitérül a mutató. Amikor emelem a mágnest, akkor a mutató fölfelé megy, amikor süllyesztem, akkor pedig lefelé megy. Így. Ha megfordítom a pólusait, tehát most a déli pólus helyett az északi pólust fogom betolni, akkor pedig éppen megfordul ez az irány. Azt is meg lehet mutatni, ugye mondtam, hogy egy hányadosról beszélünk, a delta phi per delta t hányadosról, tehát ha delta t-t nagyra vesszük, akkor az eredmény az kicsi lesz, vagyis hogyha lassan mozgatom,
akkor a lassú mozgatás eredményeként az indukált feszültség kicsi lesz, míg egy gyors mozgatás esetében ez lényegesen nagyobb érték lesz. Tehát akkor tulajdonképpen eljutottunk odáig, hogy az indukció jelenségét most már egy kicsit jobban ismerjük. Hogy emlékeztessek mindenkit, a kísérleteink során egyszer elhangzott az a mondat, közben hozom a tápegységünket, elhangzott az a mondat, hogy abban az esetben, hogyha veszünk egy árammal átjárt tekercset, akkor ez az árammal átjárt tekercs, ez helyettesíthet egy rúdmágnest. Hát ezt próbáljuk meg majd most megcsinálni. Én hoztam egy áramforrást, ezt az áramforrást már ismerjük, nem túl nagy a feszültsége, de az áramerősség az igen nagy is lehet. Akkor most azt fogjuk csinálni, hogy az áramforrásunkból, az egyik sarkából kiindulunk, így, és elmegyünk ebben a szolenoid tekercshez, így. A szolenoid tekercs másik végéből elmegyünk az árammérő műszerhez, ugye a másik műszerünk lesz az árammérő műszer, és az árammérő műszer tekercs egyik sarkából pedig megyünk az áramforrásunk irányába, és akkor így egy zárt áramkört hoztunk létre, sorban van kötve az árammérő műszer és a tekercs. Vagyis ha bekapcsoljuk az áramot, akkor tulajdonképpen a tekercsen átfolyó áramerősségét nézzük. Ha valaki megkérdezi, hogy pontosan mekkora áramerősségről van szó, hát itt 6 amper a végkitérésben, tehát most éppen 6 ampernyi áramerősség folyik. Nézzük meg, hogyha ezt a tekercset ugyanúgy mozgatjuk, mint az elébb a rúdmágnest, akkor hasonló jelenséget produkálunk, azzal a különbséggel, hogy ez az indukált feszültség jóval kisebb. Ez azt is jelenti, hogy a 6 amperrel átjárt tekercsnek a mágneses tere lényegesen gyöngébb annál, mint az előző rúdmágnesünknek a mágneses tere volt. Azt is meg lehet mutatni, hogyha megfordítjuk az áramirányt, hiszen szépen látszik, hogy most másik irányba tér ki a mutató, akkor a jelenség avval változik, mint hogyha megfordítottuk volna, az észak és a déli pólusát fölcseréltük volna. Meg lehet nézni még egyszer. Tehát kihúzom, betolom. Kihúzom, betolom. Tehát akkor ez azt jelenti, hogy ez annak felel meg, mint hogyha a kék pólusával dolgoztattam volna. Betolom, kihúzom, betolom, kihúzom, betolom, kihúzom. Teljesen megegyezik. Majd, ha ezek után ismételten megcseréljük a pólusokat, akkor az indukció, indukált áram iránya éppen megfordul. A szeme szépen látszik. Na, ha akkor ezzel is megvagyunk, akkor a következő állításunkat azzal fogjuk tudni megállapítani, hogy amikor fogom, és ennek a szolenoidnak a belsejében elhelyezek egy ferromágneses anyagot. Íme ide betettem, ugyanazt az áramerősséget fogom beállítani, amit eddig használtunk, tehát 6 ampert, és ugyanakkor a sebességgel mozgatom. Szerintem mindenki jól látja, hogy a kitérülésnek a mértéke sokkal nagyobb lett, mint rúdmágnes nélkül. Ugye ez azt is jelenti, hogy ha kiveszem a rúdmágnest, és ide ezt beteszem, akkor a maximális fluxus mennyiséget találjuk ennek a tekercsnek a belsejében. Ha kihúzom, akkor a maximális az éppen eltűnt nullára. Abban az esetben, ha visszarakom, akkor ez az alsó maximális értéke sokkal-sokkal nagyobb lesz. Néha szoktak a hallgatók gondolkodni, és ilyenkor aztán magukból megfogalmazódik az, hogy mi van akkor, hogyha ezt a tekercset, ezt nyugalomba hagyom, és csak a ferromágneses anyagot húzom ki belőle, vagy tolom be. Szerintem mindenki jól látja, hogy így is lehet ferromágneses anyag mozgatásával fluxusváltozást elérni, hiszen feszültség indukálódik.
Hogyan lehet még feszültséget indukálni? Hát a gerjesztő áramot, ha változtatja az ember, akkor ugye például elkezdem csökkenteni, akkor feszültség indukálódik, a mutatónk fölfelé mozdult el, amikor pedig növelem az áramerősséget, akkor pedig lefele indul el a mutató, tehát tulajdonképpen az áramerősség változásával is tudunk feszültséget indukálni. Szerintem egyre többet tudunk meg az indukcióról, egyre közelebb kerülünk ahhoz, hogy megértsük. Még egy dolgot szeretnék az változás sebességével kapcsolatosan mozgatni, tehát tehetné az ember, hogy sokkal gyorsabban változtatja, de akár hiszitek, akár nem, azt is meg lehet mutatni, hogy a leggyorsabban akkor fogunk tudni feszültségi változást, vagy fluxusváltást elérni, ha egyszerűen csak megszakítjuk az áramkört. Erre nézzünk egy példát. Fogom, beállítok egy nem túl nagy erősséget, az eddigi áramerősségnek körülbelül az egyharmadát. Kikapcsolom. Azt hiszem, mindenki láthatja, hogy igen gyors változást tudtunk elérni, és akkor ez tulajdonképpen két dologra ad majd magyarázatot. Az egyik az az, hogy amikor egy elektromos eszközt kivé kapcsolgatunk, általában mindig a kikapcsoláskor fog ez a dolog tönkre menni, hiszen amikor kihúzzuk és van benne mondjuk egy tekercs, a tekercsben a nagyon gyorsan indukálódó feszültség olyan károkat is, olyan feszültséget indukálhat, ami tönkreteheti magát az eszközt. A másik dolog a áram megszakításával kapcsolatosan, főleg azok, akik, hogy mondjam, a finomságait szeretik a fizikának, ugye a háborúban a hadviselés az egy elég izgalmas dolog. Ugye a hadviselésnél nem feltétlenül arra törekszenek, hogy teljes egészében megöljenek mindenkit. Néha megelégszenek azzal, hogy csak mindent tönkre tesznek. Ha valaki utána keres az elektromágneses bombára, mert ilyen is van, sőt, mint több, a legjobb tudomásom szerint már Vietnámban is használtak, tehát nem mai találat, nem a 2000-es éveknek a felfedezése. Az elektromágneses bombában azt csinálják, hogy csinálnak egy elektromágneses lökéshullámot, és ez a lökéshullám, ahogy terjed, a környezetében levő elektromos vezetőkben akkora feszültséget indukál, hogy tönkreteszi az eszközöket. Képzeljük el, hogy például van az embernek egy mobiltelefonja, beteszik egy nagyon-nagyon gyorsan változó térbe, és akkor ettől az elektromos mobilban olyan feszültségek fognak indukálni, hogy tönkreteszi a telefont. Egyébként ez a háborúban nagyon fontos, a kommunikációt, ha az ember meg tudja állítani, akkor gyakorlatilag megbénította az ellenfélnek a kommunikációt, ebben tulajdonképpen lehetetlen helyzetbe hozza. Az elektromos indukciós bombát, azt pedig úgy szokták megcsinálni, hogy igen, komoly technológia kell hozzá, vesznek egy szupravezetőt. Abból csinálnak egy tekercset, a tekercset rövidre zárják, és ezek után fölgerjesztik benne az áramot. Igen nagy mennyiségű energiát tudnak ebben benne tárolni, természetesen ahhoz, hogy a szupravezető így működjön, ahhoz szupravezető állapotban, vagyis nagyon alacsony hőmérsékleten kell tartani, és tulajdonképpen akkor már az energiánk megvan, úgy is mondhatnánk, hogy már az elsütő ravaszon tartjuk az ujjunkat, semmi több nem kell, ennek a tekercsnek a belsébe betesznek egy bombát, és ez a bomba föl fogja robbantani, tehát nagyon rövid idő alatt fog megszakadni az áram, ezért igen nagy intenzitású elektromágneses pulzust tudnak létrehozni, és a környezetében tönkre tudják tenni az eszközöket, kommunikációt megszüntetik. Na, hát hogyha azt tulajdonképpen ezt meghallgattuk, akkor még nézzünk az indukcióval kapcsolatosan további kísérleteket. Ehhez egy kicsit helyet fogok csinálni itt az asztalon. És közben még hozom is azt az eszközt, ami ehhez majd szükséges lesz. Tehát azért pakolok el, mert tulajdonképpen ez a rengeteg kábel csak esetleg megzavarja a figyelmes hallgatót. Tehát akkor ezeket vigyük el, ami már nem kell. Így. Így.
Na. Úgy már ne sem. Aha, még egy dologot kell hozni. A főszereplőnk, megint az egyik főszereplőnk a rúdmágnes lesz, és a másik főszereplőnk az pedig két darab alumínium karika lesz. Íme itt van az egyik, így, és itt van a másik, így. Ez a két darab alumínium karika úgynevezett bifiláris felfüggesztést kapott. Ez azt jelenti, hogy ez a karika ebbe az irányba könnyedén tud lengéseket végezni, míg erre merőlegesen szinte nem. Tehát az a lényege, hogy ebben a síkban való lengését fogja megvalósítani, nem fog elfordulni, és akkor az alumínium karikák mellé kezembe tartok egy erős rúdmágnest. Ez az erős rúdmágnes, ha közel tesszük az alumíniumhoz, akár ehhez, nem nagyon találunk kölcsönhatást, mert hiszen emlékeznek, egy százezrede hatás, amit mondjuk egy ugyanekkora acélkarikával végezne, ez az a, ebben a kísérleti körülményben nem fog számottevő szerepet kapni. Nem így, hogyha a rúdmágnest mozgatni fogom a gyűrűnek a belsejébe. Tessék megfigyelni, hogy néhány lengetés után engedelmesen leng a gyűrű, és hát föl lehet tenni a kérdés, hogy vajon mi lehet ennek az oka. Nézzük meg a másik karikát, ez a másik karika az pedig egyáltalán nem fog lengeni. Tehát ez könnyedén lengésbe hozható, ez pedig az idők végezetéig is lengethetem, akkor se fog azért lengésbe jönni, amiért lengésbe jött a másik. Nézzük meg ennek a magyarázatát. Ha megnézi valaki, akkor ez a karika ezen a részen itt el van fűrészelve, vagyis nem egy körkörös, nem egy folytonos gyűrű, míg a másik az tényleg egy folytonos gyűrű. Ugye azt kell tudni az indukcióval kapcsolatosan, és most megtanulunk még egy dolgot, hogy az indukált áram az egy olyan, tehát pontosabban a változó mágneses tér egy olyan elektromos teret fog létrehozni, hozzáteszem, a mágneses tér változása elektromos teret fog létrehozni, de ez az elektromos tér nem olyan lesz, mint a nyugalomban levő töltések által létrehozott tér, hanem örvényes lesz. Ez azt jelenti, hogy amikor én megváltoztatom a helyzetét a mágnesnek, tehát e körül a pont körül mozgatom, akkor e körül egy olyan elektromos erőtér fog megjelenni, amelynek az erővonalai önmagukba zártak, és attól függően, hogy melyik irányba mutatom, mozgatom a mágnest, vagy jobb sodrású, vagy bal sodrású lesz. Na most akkor tessék megfigyelni azt, hogy én elkezdem ezt itt mozgatni, és így mozgásba lehet hozni. Nézzük meg, mi is fog történni. Abban az esetben, hogyha befelé bedugom a mágnest, akkor itt áramokat fog indukálni. Azért tud áramot indukálni, mert ebben a vezetőben vannak szabad töltéshordozók, azok körbe-körbe elkezdenek menni. Emlékszünk, az óra elején megmutattuk, hogy az árammal átjárt körvezetőnek az egy mágneses dipólusként viselkedik, és akkor most érdemes megfigyelni, hogyha én nyugalomban tartom ezt a mágnest, és nagyon hirtelen, vagy az alumínium gyűrűt, és ezt a mágnest nagyon hirtelen dugom be, tessék megfigyelni, hogy melyik irányba mozdul el. Hirtelen bedugom, és látszik, hogy tőlem ellendül. Amikor kihúzom, akkor pedig azt látom, hogy jön utánam. Vagyis azt lehet mondani, hogy amikor bedugja az ember, olyan mágneses tér fog indukálódni, ami ennek a mágneses terét taszítja. Hát ez azt jelenti, hogy vele szembe mutató, tehát itt megjelenik gondolatban egy pici mágnes, amelynek az északi pólus ebbe az irányba van, és akkor bedugom, így alakul ki a kölcsönhatás, a taszító kölcsönhatás. Abba az esetben, hogyha pedig kihúzom, akkor pedig egy olyan lesz, amely vonzást fog produkálni, tehát azt hiszem, hogy még közelebb jutottunk az indukció megismeréséhez. Nem lenne teljes a bemutató, ha nem fordítanánk meg a mágnest. Ugye eddig csak a kék oldalával kísérleteztünk, megállapítottuk, hogy a kék oldala lesz az, amelyik bedugáskor taszítást hoz létre. Ugyanezt megcsinálhatjuk a mágnesünknek a déli pólusával, ami ugye pirosra van festve, szépen bedugom,
és azt hiszem mindenki jól látja, hogy ugyanaz a hatás jön. Tehát a Lenz törvény, amely azt mondja ki, hogy az indukált áram iránya mindig olyan, amely az őt létrehozó hatást gyöngíteni igyekszik, nagyon szépen bemutatható ebben az alumínium karikával. És egy előadás, azt szokták mondani, akkor sikeres legalábbis a vége, ha valami durranás is van. Hát akkor próbáljuk meg valami milyen módon ennek megfelelni, és akkor nézzük az eszközeinket. Hát itt van először is egy toroid trafó, ez már így az első ránézésre is az előző toroid trafónál lényegesen nagyobb térfogatú. Ebből következik, hogy a toroid trafónak a teljesítménye is jóval nagyobb lesz. Íme. És ehhez a toroid trafóhoz kapcsoljuk hozzá ezt a szerkezetet. Így. Hogy ez a szerkezet pontosan micsoda, ezt most akkor szépen nézzük meg közösen. Az első, hogy hozzá kapcsolom ezt a toroid trafóhoz. Így. Akkor most már megvan az áramellátás. Ennek a segítségével tudom az áramerősséget szabályozni. Itt van egy kapcsoló. Ezzel a kapcsolóval, amikor megnyomom, akkor fog áramot kapni ez a tekercs. Amikor elengedem, természetesen akkor meg nincs áram. Az is nagyon fontos, hogy mindenki értse meg, hogy ez a trafó nem egyen áramot, hanem váltó áramot ad, ami azt jelenti, hogy másodpercenként 100-szor fordul meg benne az áramnak az iránya. Na most, tegyünk, ja igen, azt még el kell mondjam, hogy ebben a csőben rengeteg ferromágneses anyag van, hogy ennek a toroly, vagy ennek a szolenoid tekercsnek a hatását jócskán tudjuk fokozni. Kettő darab gyűrűvel fogunk kísérletezni, itt van az egyik alumínium gyűrű, itt van a másik alumínium gyűrű, és akkor az első dolog az, hogy kicsit közelebb húzom, hogy jól lássam, hogy mi történik. Beállítjuk az áramerősséget, zárom az áramkört, és azt hiszem, az esés időből meg lehet, tulajdonképpen van kedve valakinek, az esés időből meg lehet mondani, hogy hány métert emelkedett ez a gyűrű. De érdekes módon csak az egyik gyűrű repült el. Ugye itt változó mágneses tér van, az a változó mágneses tér az a gyűrűben áramot indukál, az a gyűrű pedig mindig olyan irányú lesz, hogy a kettő taszítani fogja egymást, és ezért elrepül. Ez azért nem repült el, ez a gyűrű, mert itt ezen a részen föl van metszve. Tehát magyarul a köráramok nem tudnak kialakulni benne. Megmutatom a kísérletet még egyszer, bekapcsolom, és meg is jött. Amit szeretnék ezzel kapcsolatosan elmondani, írjuk fel a képletet, szerintem ezt ne felejtsük el. Úgy. Azt mondják, hogy az indukált feszültség az ugye arányos a mínusz delta phi per delta t hányadossal. Hogy senkit se zavarjon ez a dolog, ezt innen szépen eltüntetjük. Így, az már nem kell. Tehát ezzel lesz arányos. Ha ez így igaz, akkor főleg azok, akik kicsit emeltebb matematikát tanultak, akkor észrevehetik, hogy ez nem más, mint egy differencia hányados, abból egy szőke hajszál választja el, hogy differenciál hányados legyen, és azt is látjuk, hogy ez egy deriváló készülék lesz. Ha meggondoljuk, akkor tulajdonképpen az indukciós feszültség egy deriválás lévén jön létre. Ugye amikor az átlag ember átlag hallgató, hogy minek tanulok ilyen a deriváltakról, hát akkor itt tessenek mondani majd ezt a kérdést föltenni, hogy jaj, de jó, hogy megtanították, rámerőltették a deriváltat. Azt kell mondjam, hogy amikor ennek az áramát időben fölírjuk, akkor az legyen mondjuk egy szinuszos feszültség. Ugye? A szinuszos feszültséget, ha lederiváljuk, az lesz a gerjesztő áram, az pedig ennek a deriváltja lesz, az azt jelenti, tessenek majd otthon végig gondolni, hogy a két áram, a gerjesztő áram és az indukált áram, azok antiparallel áramok lesznek. Így alakul ki a taszító hatás. Na most,
Nézzük meg a következő kísérletet. Itt alumínium lemezből vágtam ki meg annyi kis karikát, és ezt a karikát egyet ide szépen ráhúzok. Így. Abban az esetben lecsavarjuk az áramot teljesen kicsire, nullára tekertem, igen. És addig fogom növelni az áramerősséget, tehát becsukom, most nem folyik áram, addig fogom növelni, amíg egy picit megemelkedik ez a lemez. Íme itt van. Na most, tegyünk fölé egy másikat. Így. Közelítek hozzá, és szerintem mindenki látja, hogy ez szépen emelkedik. Ez azt jelenti, hogy ez a lemez és ez a lemez vonzotta egymást. Tessék végig gondolni, mi történik. Ez az áram a gerjesztő áram. Legyen szinuszos. Mind a kettőben koszinuszos áram fog indukálódni, és a két koszinuszos áram azt jelenti, hogy paralel áramok, ezért van aztán, hogy vonzák egymást. Nézzük meg a kísérletet, hogyha fogja az ember és egymás után teszi ezeket a lemezeket, akkor ez is vonzani fogja, ez is vonzani fogja. Tehát tulajdonképpen, ha meggondoljuk, akkor egy igen ravasz és nagyon sokat mondó kísérletet fogunk tapasztalni. Ha valakinek van hangulat, akkor megpróbálhatja még egy képlettel is leírni. Van én nekem egy jó vastag gyűrűm, ezzel lehet csak igazán komoly vonzást elérni, és azt gondolom, hogy ezzel az eszközzel tényleg a lelkéhez, a lelki világának a legbelsejéhez is hozzáfértünk. Így hát, ahogy nézem a listát, tulajdonképpen nem hagytunk ki semmit, és szeretném megköszönni az egész éves figyelmeteket, nagyon jó vizsgaidőszakot kívánok, és természetesen vigyázzatok magatokra, a vírus itt van még közöttünk. Sziasztok!